Újra itt vagyunk, együtt vagyunk, remélhetőleg minél többen. Először, ahogy szoktam, megkérem önöket arra, hogy iratkozzanak föl ide a Friderikus Podcast csatornára. Feliratkozni a YouTube-on a képernyő alatt kissé balra található feliratkozás gombra, és mellette a kis csengő ikonra kattintva lehet. A Facebookon pedig ugyancsak a Friderikus Podcast oldalt megkeresve a követem gombra kell kattintani egyet. Tudják, azt ígértem, hogy újabb kérdéseikre válaszolni akkor fogok majd, amikor a YouTube-on a feliratkozóink száma eléri az 500 000-et. Jelenleg túl vagyunk a 450 000. feliratkozón, ami kevesebb, mint 3 év alatt, nem csekély eredmény, nem mondom, de ha ez felgyorsul, az 500 000-ig hátralévő kevesebb, mint 50 000 feliratkozást nyárra, nyár végére vagy ősz elejére akár teljesíthetik is. Önökön múlik tehát, és akkor megint lesz kérdeztek, válaszolok. De most rátérünk mai témánkra, ugyanis ma 2 részből, 2 témából áll műsorunk. Pont kinyitom a New York Times-ot, de bármelyik nagy újságot mondhatnám, és akkor kinyitom az Arts rovatot, és akkor azt látom, hogy a felső szekcióban Mr. András Schiff Carnegie Hall koncertjéről van egy nagyon komoly kritika, és az alsó oldalon, vagy a következő oldalon meg Miss Swift koncertjéről, lemezéről írnak egy ugyanolyan komoly hangvételű, értelmező jellegű elemzést. Tehát nem úgy könyvelik el, hogy van a magas művészet, amiről komolyan beszélünk, és van a popkultúra, ami hát egy termék, és jó pofizunk vele, hanem egyenértékűvé teszik, vagy majdnem egyenértékűvé. Igen, vagy legalábbis a megközelítés egyenértékű. Tehát, hogy igenis a popkultúrát is lehet komolyan venni, és nem csak társadalmi jelenségként, hogy tehát hiszen milliókat érint, és milyen érdekes, hogy hogyan hat a társadalomra, hanem azt mondjuk, hogy igen, nézzük meg, hogy itt van egy alkotó, Taylor Swift, lehet, hogy sokkal egyszerűbb a zenéje, mint Mozartnak, de valamit akar vele mondani. Mit mond vele? Hogyan értelmezzük ezt? Mit szeret ebben a hivatásban, az oknyomozó újságírásban? Nagyon sok mindent. Tehát, hogy egyrészt az, hogyan megszületik egy sztori, és annak van egy hatása, meg ahogy az ember eljut a kérdésektől a válaszokig, és akkor megszerzem, mondjuk egy dokumentumot megszerez, vagy feltárja az igazságot, hogyha lehet ilyen nagy szavakkal élni, az ad egy nagyon nagy adrenalin löketet. Mindig nagyon örülök, hogyha egy sztorinak jó vízhangja van, azt is nagyon szeretem ebben a szakmában, és hát van egy olyan eleme is, itt szóba került ez, hogy a szociális érzékenység, meg hogy a társadalom peremén élők. Hogy szíve szerint azt csinálná, mondja, vagy írta a főszerkesztője? Igen, nagyon sok olyan történetről is írtam, és abban meg az a jó, hogy lehet, tehát hogy nekem hatalmamban áll újságíróként hangot adni olyanoknak, akiknek egyébként nem hallani a hangját. Tehát, hogy kicsit felerősíti a média ezeket a hangokat, vagy mondjuk, ha valaki a másik oldala ennek a szakmának az, amikor a hatalmat ellenőrizzük, és a hatalom mondjuk szeretne eltitkolni valamit, és nekem újságíróként az a feladatom, hogy azt kiderítsem, hogy mi az, amit el szeretnének titkolni. Olyan ügyeket, amik amúgy mindenkire tartoznak, és mindenkinek tudniuk kell. Akiről elsőként szó lesz ma a világ legismertebb embere, minden idők legkelendőbb női zenei előadója, fiatal, 34 éves kora ellenére immáron 14 Grammy-díjat nyert, és több mint 200 millió lemezt adott el. Ő Taylor Swift. Pár napja az idei Grammy gálának ő volt a nagy győztese, ugyanis 4. alkalommal nyerte el az év albumadíjat, ezzel beleírva magát a Grammy történelmébe, megelőzve olyan legendákat, mint Stevie Wonder és Frank Sinatra, ugyanis idáig ők tartották a rekordot ebben a kategóriában. De az igen tekintélyes Time magazin tavaly őt választotta az év emberének, ezzel pedig maga mögé utasította a többi között az díjra ugyancsak jelölt Xi Jinping kínai elnököt, 3. Károly brit királyt, az Amerikai Egyesült Államok Központi Bankjának, a Fednek az elnökét, valamint Vladimir Putyint, Barbie-t és a Donald Trump ügyében eljáró ügyészeket is. A People magazin szerint Taylor Swift volt 2023 legérdekesebb embere, a Forbes pedig őt tartja a legbefolyásosabb nőnek a médiában és a szórakoztatóiparban. Közben pedig tavaly őt hallgatták a legtöbben a Spotify-on is, dalait 2023-ban globálisan összesen
26,1 milliárd alkalommal streamelték. Arról nem beszélve, hogy több igen számottevő amerikai egyetem, a Stanford, a kaliforniai, a Berkeley és a Harvard már Taylor Swiftről szóló kurzusokat is indított. Szóval minden tele van vele, az internettől a legkomolyabb újságokig, de még a moziból is ő szól. Miért pont ő, és miért pont most? Vajon csak a világháló dagasztotta divatőrületről, tudományos szervezettséggel csúcsra járatott kommunikációs és marketing eredményességről, vagy tényleg egyedülálló művészi teljesítményről, csúcs teljesítményről van-e szó? És ma vendégemmel együtt a zenei előadói teljesítmény oldaláról szeretném megérteni ennek a felfokozott figyelemnek a mozgatóit. Fazekas Gergely, a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem docense, anyaintézetében Bach és Beethoven, Ligeti és Kurtág műveit és módszereit elemzi, de a Dalszerelő műhely nevű, mindig teltházas előadásain napjaink popszerzőinek és pop előadóinak darabjait szedi elemeire, majd rakja újra össze az erre kíváncsi hallgatóság épülésére. Ráadásul időközben személyes érdeklődésének köszönhetően is Taylor Swift szakértővé is lett. Sajnos a beszélgetéshez zenei illusztrációkat Swift dalaiból, klipjeiből nem tudunk adni, mert bár megpróbáltuk, de ehhez engedélyt szerezni egy YouTube-on is látható műsor esetében, mint amilyen a miénk, számtalan amerikai kiadótól és Taylor Swift menedzsmentjétől csak hetekig, hónapokig tartó eljárás után lenne lehetséges, ha egyáltalán. De amikor a következő beszélgetésben egy Taylor Swift dal kerül majd szóba, önöknek mindig ott a lehetőség, ne feledjék, hogy leállítsák beszélgetéseinket, és az adott dal klipjébe belenézzenek, belehallgassanak, hogy igazolni lássák állításainkat. Tehát következik a beszélgetés Fazekas Gergely muzikológussal. Ha röviden, még itt a bevezetőben egyetlen találó szóval vagy rövid mondattal jellemezni kellene Taylor Swift szerepét és jelentőségét a világ zeneiparában, hogyan fogalmazna? Taylor Swift az az ember ma, aki egyszerre tud megszólítani, sőt azt hiszem, hogy megérinteni, legalábbis átvitt metaforikus értelemben közel 500 milliárd embert a Földön. Tehát azt mondja, hogy ő ma a legnagyobb hatású zenei előadó a világon? Globálisan szerintem igen. És akkor még egy dologról hadd kérdezem így a bevezetőben, mielőtt az ön élettörténetének kivonatával megismertetem nézőinket, hallgatóinkat. Komoly zenész létére hogyan került Taylor Swift közelébe? Kamaszlányaim vannak. És ők kezdték? Azt hiszem, hogy ők kezdték, és aztán elindítottam egy popzenei elemző sorozatot, ahol komolyabban is elkezdtem foglalkozni vele, és azt kell mondjam, hogy beszippantott. És akkor most következzen, ami ilyenkor következni szokott, az ön rövid életrajza. Tehát Fazekas Gergely 1977-ben született Budapesten, 46 éves, apja sebész volt, anyja aneszteziológus, tehát altatóorvos. Élet első 6 évét Budán töltötte, majd 18 évig élt a budaörsi lakótelepen, itt érettségizett az I. és Gyula gimnáziumban. Az Eötvös Loránd Tudományegyetem filozófia és magyar szakára jár, de ezt félbehagyta. Néhány évvel később elvégezte a Zeneakadémia zenetudományi szakát. A 2001-2002-es tanévet Erasmus ösztöndíjjal a Párizsi Konzervatóárban töltötte, ahol lefordította Claude Debussy francia zeneszerző valamennyi írását és interjúját, a fordítás 2017-ben könyvalakban is megjelent. A muzikológus diploma megszerzése után elvégezte a Zeneakadémia doktori iskoláját, summa cum laude kitüntetéssel, megvédett disszertációjának címe Johann Sebastian Bach és a zenei forma két kultúrája. Ezt a dolgozatát 2018-ban publikálta könyvként. Dolgozott a Bartók Rádió műsorvezetőjeként és előadójaként, jelenleg habilitált egyetemi docens a Zeneakadémián, ahol 2006 óta tanít zenetörténetet. A 2017
17-18-as tanévben Fulbright ösztöndíjjal a New York állambeli Bard College-ban tanított. Tudományos érdeklődésének homlokterében Johann Sebastian Bach és Kurtág György zenéje áll. Ezzel kapcsolatos tanulmányai angol, francia és magyar nyelvű szakmai folyóiratokban jelentek meg. 2021-ben indította Dalszerelő műhely című nyilvános előadássorozatát, amelynek keretében mai popszámokat elemez. Rendszeresen publikál nagyközönségnek szóló zeneírásokat, Kurtág György operájáról írott beszámolója 2018. decemberében minőségi újságírásért díjat nyert. Angolul, franciául és németül beszél, felesége egy pszichológiai rendelő vezetője, 2 lánya gimnazista, fia általános iskolás, hobbija az olvasás és a zongorázás. Mindent elmondtam, és jól? Igen. Na jó, akkor ha nagyot nem tévedtem, és nem maradt ki jelentősebb momentum egy sem az életrajzából, persze ennél azért sokkal többről fogunk majd beszélgetni, még pár másodpercre kérem a türelmét, mert bejelentkeznek támogatóink. A műsor támogatója a Nissan magyarországi forgalmazója, a Grand Automotive Central Europe Kft. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. Tehát ma a világ jelen időben első számú zenei sztárjáról, Taylor Swiftről beszélgetek, Fazekas Gergely zenetörténésszel, muzikológussal. A muzikológus másképpen szólva zenetudóst jelent? Igen. Mindenféle oldalról próbáljuk megérteni, megértetni a zenét, ennek lehet. Ez lehet a kotta, lehet a hangfelvétel, lehet a társadalmi gyakorlat. Szóval komplexen a zenével, és többnyire vagy jellemző módon a komoly zenével. Így van. Taylor Swiftre térve, induljunk a kezdetektől, azt kérem, honnan jött a hölgy, miből nőtt ki a mai, azt hiszem 270 milliós követőtábort magáinak mondható megasztár? Ő ugye Pennsylvániában született, Pennsylvania 1989-ben, és rögtön kiderült, hogy nagyon tehetséges zeneileg, és akkor a család egy ponton átköltözött Nashville-be, ami ugye az amerikai country zenének a központja. És ott ugye elkezdett dalokat írni, kiderült, hogy egy tényleg egészen kivételes tehetség, nem csak mint énekes, gitáros, hanem a dalok, amiket ő maga írt. Miből derült az ki, hogy ő kivételes tehetség? Ugye itt nyilván ez is egy fontos momentum vagy mozzanat az ő életébe, hogy őt kiszemelte egy kiadó, ráadásul 6 lemezre szerződtették le rögtön, ami azért szerintem nem mindenkivel fordul elő. Én azt gondolom, hogy azért az ő dalszerzői, vagy én szeretném azt hinni, hogy a dalszerzői képessége az sokkal nagyobb szerepet játszott ebben, mint a szőke fürtjei, és az, hogy egy cuki 15 éves kislány volt. Hogy gyerekkorában kezdett dalokat írni, azt én is olvastam, de állítólag karaoke versenyeken is feltűnt, sőt nyert egy költészeti versenyt is. A versszím, ha jól jegyeztem meg, nem volt más, mint Szörny a gardrób szekrényemben. 14 évesen írt állítólag egy regényt is, de ezt azóta sem erőlteti kiadni, tehát valamiért nyilván ez ilyen gyerekkori kezdemény volt. Ő belül ez valahol nagyon mélyről jön, tehát hogy egy olyan ember, aki töménytelen mennyiségű dalt írt, nem csak magának, egyébként másoknak is. Ha klasszikus zenében valami hasonló van, akkor az ilyet úgy hívjuk, hogy csodagyerek. Ő egy ilyen country csodagyerek volt, vagy ahogy ezt ugye mondják, egy szőke, fürtös lány esetében egy country üdvöske, aki hát tényleg elképesztő számokat is kezdett produkálni. Azt azért tudni kell, hogy ugye a country innen Kelet-Európából nézve egy nagyon réteg műfaj, de ez egy gigantikus réteg Amerikában. Valóban réteg, tehát hogy nem tudom, vannak kifejezetten country rádiók, de rengeteg country rádió van, és ez egy óriási piac. Na most még mindig csak 16 évesen, ugye már stúdióalbumot vesznek fel vele, 2008-ban pedig a következő albumával a toplisták élére kerül, és alig 19 éves, amikor világhírű. És azt mondja, hogy semmilyen kapcsolat, szülői vagy ismerősi kapcsolat ebben nem játszott bele, ez mind az ő önérvényesítési útja volt? Hogy az ő szülőknek volt-e kapcsolatrendszer, ezt bevallom őszintén nem tudom, de azért az egy nagyon fontos dolog szerintem Taylor Swiftnek az egész karrierje szempontjából, hiszen azért itt azért nagyon komoly hullámvölgyek is voltak, hogy van egy olyan szülői háttér, ami támogatja őt. Tehát máig a szülei ott vannak a koncerteken. Apja talán tőzsdeügynök, anya pedig háztartásbeli, ugye, és egy öccse van. Így van, így van. És ugye ő magántanuló lett, miután elindult a karrierját 16 éves korában, de hát egy ideig járt gimnáziumba, meg általános iskolába, és ő egy kiközösített valaki volt, tehát
és nyilván nem volt egyszerű vele, tehát én nem gondolom azt, hogy egy ilyen típusú tehetséggel nagyon könnyű együtt létezni, és erről szólnak egyébként dalai, hogy ezt hogyan lehet feldolgozni, vagy hogy ezzel mit lehet kezdeni. Biztos, hogy egy ilyen típusú sikernek a kialakulásában nem kizárólag a szövegírói és dalszerzői képesség játszik szerepet. Szerencsére is gondolok, megjelenésre is gondolok, lehet, hogy a kapcsolatrendszeren is múlik azon, hogy például mondjuk egy nagyon egyszerű döntés, hogy Pennsylvaniában élünk, és elköltözünk azért Nashville-be, mert hiszünk abban, hogy a lányunk ott fog majd elindulni. Tehát azért ez önmagában már egy kapcsolatrendszer kiépítését implikálja, tehát, hogy nyilvánvalóan, ha valaki a countryba szeretné a gyerekét belelökni, akkor Nashville-be kell költözni, és nem Balmazújvárosba. Meg én azt szoktam mondani, és így is gondolom, hogy tulajdonképpen lehet az embernek kapcsolatrendszere egy darabig, az kitart egy ideig, de ha nincs mögötte tehetség, nincs mögötte szorgalom, akkor az elolvad elég gyorsan, és semmivé lesz. Tehát itt azért én is úgy gondolom, hogy Taylor Swiftben kellett lenni valami olyan többletnek, ami idáig lökte, hogy ma a világ első számú pop előadója mindenképpen ő. Igen, és egyébként ugye hát nagyon gyakran fölmerül az a vád, pláne ilyen elképesztő sikerek esetében, hogy ezek mesterségesen kreált termékek. És nyilvánvalóan a popzene egy termék, nagyon halkan mondom, hogy a klasszikus zene is egy termék egyébként, és a klasszikus zenében is van olyan, amikor egy zeneszerző, hát különösen régebbi korokban nagyon erősen tekintetbe veszi, hogy a közönség mit vár tőle. Tehát nem tudom, a Mozart az pontosan tudta, hogy a párizsi közönségnek más típusú szimfóniát kell írni, mint a bécsi közönségnek. Na most akkor ő eladta a lelkét azért, mert tehát ő most nem volt őszinte, mert nem a bécsi stílusban komponált, hanem a párizsi stílusban. Egyébként tényleg így van? Tényleg így van. Tehát van egy levele 1778 nyaráról, amikor Párizsba ment, ami nagyon tragikus nyár volt, mert akkor meghalt az édesanyja, az apja nem mehetett vele, leveleket írt az apjának, ezért mindent tudunk az ő, vagy hát amit az apjának elmondott, azt tudjuk. És ott Kerek Perec leírja, hogy rendeltek tőle egy szimfóniát Párizsban, és hogy itt az a párizsiaknak a szokása, hogy a záró tétel a szimfóniákban az egész zenekar tutti, ilyen nagyon erőteljesen indítja. Ezért, kedves papa, én azt csináltam, hogy halkan indítottam el. És képzelje, mi történt? Elindult a szimfónia pianissimo, vagy piano, és amikor megszólalt a forte, amikor hangosan belépett a zenekar, a közönség elkezdett tapsolni. És nem azt írja, és ugye ez egy nagyon érdekes jelenség, hogy nem azt írja, hogy jaj, papa, tönkretették a zenémet, beletapsoltak, hanem tulajdonképpen azt írja le, hogy én tudom, hogy a közönség mit vár, játszottam ezzel az elvárással, megleptem őket, ők ennek örültek, tehát sikerem volt. Nem magasztos művészi elképzelésekről van szó, hanem arról van szó, hogy a párizsi közönségnek kiszolgálta. Igen. Van. Na most visszatérve Taylor Swift zenére, zenei stílusára, ugye a countrytól és a könnyed poptól, az indie folkon, ahogy mondják, vagy elektropopon, hip-hopon át egészen az alternatív rock világáig terjed. Taylor Swift zeneisége mennyire összegzése mindannak, amit a populáris zenei műfajok leginkább az elmúlt évtizedekben már kitaláltak? Szerintem teljes mértékben. Ez egy nagyon érdekes kérdés, és szerintem nem is vagyok benne biztos, hogy meg lehet válaszolni, hogy Taylor Swift mennyiben teremt meg trendeket, vagy mennyiben követi a trendeket. És gyakran ugye a szemére vetik a kritikusai, hogy azokat a trendeket ötvözi vagy írja át, amelyeket előtte mások már feltaláltak. Fontos-e az, hogy valaki először csináljon valamit? Vagy az a fontos, hogy amit csinálok egy adott műfaji keretben, az jó legyen, vagy sikeres legyen. Most kérdés, hogy mondjuk a siker a jóságnak a fokmérője. Tehát, hogy nem én találom fel a countryt, de tudok tökéletes country dalokat írni, ez szerintem nem baj. Tehát, hogy nem elvárás. Nem vol le az értékéből. Nem vol le az értékéből. És ez nagyon gyakori a zenében, popzenében is, klasszikus zenében is, hogy vannak zeneszerzők, akik felfedeznek dolgokat, és ezt egyébként nagyon szépen mondta Ötvös Péter zeneszerző, egy másik nagy magyar zeneszerző temetésén, Jenei Zoltán temetésén, hogy vannak olyan zeneszerzők, vagy zenészek, és ez popzenére is tökéletesen igaz, akik a felfedezők, és vannak a zeneszerzők, akik a hódítók. Ugye a felfedező az, aki egy teljesen ismeretlen területet egyszer csak megmutat a világnak, és aztán jönnek a hódítók, akik a már felfedezett területen egyszer csak
így benépesítik azt a területet. Ilyen értelemben Taylor Swift hódító? Ilyen értelemben szerintem Taylor Swift inkább hódító, de azért trendeket abban az értelemben szerintem befolyásol, hogy ugye, ahogy ezt mondta is, ugye elindul a countrytól, egyszer csak átvált a mainstream popzenére, sok elektronikával, ilyen sztár slágergyárosokkal dolgozik együtt a dalain, majd jön a Covid, ami ugye egy ilyen gigantikus extrovertált sztárnak, vagy hát legalábbis látszólag extrovertált életet élő sztárnak, hát maga a tragédia, ugye ilyenkor mire számít az ember, hogy befordul, hát éppen indulna a turnéja, és mi történik Taylor Swift-tal? 2020-ban, a Covid évében kihoz 2 lemezt, ez a Folklore és az Evermore, szerintem ez a 2 legjobb lemeze, de hát ez ízlés dolga, engem ez a 2 szippantott be. Ugye ez az, amit szoktak indie vagy folk, tehát ez a nagyon visszafogott, nagyon szép dalok, nagyon érzékeny hangszereléssel, költői szövegekkel. Ugye a Covid-nak ez a privát szférája, amikor az ember be van zárva, ez jelenik meg benne, és ez a 2 lemez, ez nyilvánvalóan nem hozott abban az értelemben újat, hogy korábban ne lett volna ilyen, hiszen nem tudom, elemzők, nem tudom, Bob Dylanhez, meg Johnny Mitchellhez, meg nem tudom, sok mindenkihez hasonlították, de biztos, hogy a Taylor Swift révén ez a stílus újra sokkal intenzívebbé vált a popzenében. És az miért gyakori kritika tárgya, hogy nem is ő írja a dalait, miközben azt azért tudni lehet, hogy a számokat, legalábbis ami az alapjukat illeti, az alapötleteket gitáron, zongorázva, ő írja, és aztán természetesen besegítenek neki mások is. Ebben előítéletek játszanak szerepet elsősorban. Tehát, hogy azért, ha az ember a szívére teszi a kezét, ugye úgy vagyunk szerintem szocializálva, hogy egy milliárdos, gyönyörű szőke nő, az nem lehet jó költő, meg jó zeneszerző, az biztos csak így. Tehát, hogy az ő értéke az, hogy gyönyörű és gazdag. És hagyjuk meg a csúnya, kopaszodó férfiaknak, hogy ők nagy költők, meg nagy zenészek. Tehát, hogy ezt eleve szerintem nagyon nehéz elhinni. Nyilván, ha az ember eljut egy bizonyos ismertségi szintre, rengeteg irigye lesz, és akkor elindulnak pletykák. Az teljesen evidens, hogy az alapok, tehát a szövegeknek a nagy része, a harmóniamenetnek a nagy része, és a dallamoknak a nagy része, az mindig Taylor Swift találmánya. Egyébként ezt honnan tudja? Hogy védje magát ezekkel a támadásokkal szemben, nagyon sok ilyen vázlatot, meg kis demo videót, meg demo felvételt közread, tehát egész egyszer leteszi a telefonját az zongora mellé, és mutatja, hogy komponálja a dalt. Az elég egyértelmű, hogy itt tényleg egy alkotó emberről van szó. Ugye mindig van egy producertársa, olykor több producerrel is dolgozik együtt, akik egyébként maguk is nyilván zenészek, meg zeneszerzők, meg szövegírók olykor, és akkor mondjuk van ez a Miss Americana című 2020-as dokumentumfilm, ahol több részletet is lehet látni, ugye a most nyert Grammy-díjat, azt hiszem talán 3-szor, mint az év producere Jack Antonoff, aki egy fantasztikus zenész, Lana Del Rey-jel, meg nagyon sok más zenésszel is dolgozik, mint producer, meg van egy remek saját zenekara, a Bleachers, és ott lehet látni, hogy írja a számot, hogy jön a Taylor Swift, és mutatja, hogy ezek az akkorok. És akkor azt mondja a Jack Antonoff, hogy de figyelj, ide még kéne egy rész, és mi lenne, ha az a szöveg úgy lenne, hogy, és elkezd gondolni. És akkor Taylor Swift, tehát ez a Jack Antonoff szikrája belobbantja Taylor Swift agyát, és mondja, hogy igen, akkor itt legyen az, hogy de várjál, és akkor csináljuk úgy, és egyszer csak az alkotói folyamatból mutatnak részleteket, és ez hitelesíti. És ez hitelesíti, mert látszik, hogy ez nem egy megcsinált dolog, és látszik, hogy teljesen releváns, tehát nem arról van szó, hogy Taylor Swift betanulta, hogy hogyan kell viselkedni egy dalszerzői folyamat közben, hanem ő írja ezeket. De létezik olyan akár zenei, akár szövegírói vagy előadói stílusjegy, ami Swiftie találmánynak, Swiftie innovációnak nevezhetünk? Ugye, hogyha most nem tudom, én megkérdezem, hogy mondjuk tényleg, hogy ilyen abszolút klasszikusokról beszélünk, hogy a Beatlesnek mi az a stílusjegye, ami tényleg csak a Beatles? Vagy mi a Lennon-McCartney dalszerzői duónak a teljesen speciális sajátossága. Mert azért, ha én nekem azt mondja, hogy nincs? Nem tudom, hogy van-e, mert nekem az a tapasztalatom, az most, hogy elkezdtem tényleg az utóbbi években a korábbinál intenzívebben, meg szakmaiban foglalkozni a popzenével, hogy az ember elkezd egy picit megkapargatni a felszínt, és kiderül, hogy kortársak is már csinálták, már 10 évvel azelőtt volt, 5 évvel azelőtt volt, 40 évvel azelőtt volt, szóval, hogy
minden már megcsinált valaki. Nem jó elvárás az a populáris kultúrával szemben, hogy jaj, legyen eredeti, meg legyen csak rá jellemző, mert éppen az adja az otthonosságát, hogy minden Taylor Swift szám majdnem ugyanolyan, de ugyanezt mondhatom, minden Billie Eilish szám majdnem ugyanolyan, vagy minden Guns N' Roses szám, tehát hogy ezt most bármilyen stílusra mondhatom, de egyébként, hogy ha nagyon, vagy egy kicsit eljövök, vagy mondjuk egy laikus hallgatja, valószínűleg ugyanez az érzése Bachal kapcsolatban is, hogy minden Bach darab ugyanolyan, de ha közel megyek, akkor azért, és ugye egy rajongó az nagyon közel van, mert neki az összes számot kattog a fejbe, akkor megtalálja mindig azt a pici különbséget, amitől más lesz. És ha már erről beszélünk, igaz az, hogy 14 és 34 éves korak között nem kevesebb, mint 243 számot írt. Hát ez iszonyatos termékenységre utal. Igaz, nem régiben, tehát 2023. októberében tette közé a Rolling Stone magazin a Taylor Swift dalok teljes kommentárokkal ellátott listáját, és ez 243 dal. Szóval, hogy ez egy iszonyatosan nagy szám valóban, tehát ugye a teljes Beatles katalógus 300 dal körül van, de ez még klasszikus szemmel nézve, klasszikus mércével, ugye Schubert írt 600 dalt, igaz, hogy ő 31 évesen már meghalt, és szimfóniákat, meg miséket, meg mindenféle egyebet is komponált. Szóval, hogy ugye ez az, amit szerintem mutatja azt, hogy egyszerűen Taylor Swift az az ember, akinek folyamatosan dalok jutnak eszébe, ezen keresztül fejezi ki magát. Én szerintem szenvedélyes előadóról, alkotóról van szó, ez nem kétséges. Az is nagyon nélkül álló, mondom én, hogy minden egyes koncertjén manapság is nem kevesebb, mint 44 számot énekel élőben, és mindig van 2 meglepetés száma, ami koncerthelyszínenként más és más. Tényleg megdöbbentő, hogy egy 3,5 órás koncerten 44 dalt énekel. Mennyit szoktak általában az előadók? 20-25-öt, nem? Igen, én így tudom, tehát a felét és körülbelül. Hát mondjuk nagyjából 2 óra egy koncert, és ráadás számokkal 2 óra 20 perc. Ráadásul ugye érdemes kiszámolni, hogyha van 44 dal, amiből mindig 2 új, és mondjuk van 50 állomás, akkor az a 2 új, az ugye az már 100. Zongora vagy gitár kísérettel, tehát semmilyen színpadi effektus nincs, mert azt nem kell próbálni. Tehát van egy ilyen rész, amikor ő eljátszik 2 dalt. Ha éppen ott van egy ismerőse, barátja, a Jack Antonoff vagy egy másik producer ismerős, akkor lehet, hogy ő is odaáll egy akusztikus gitárral. Ez egyrészt egy nagyon intim dolog, tehát szép is, az adott koncert dramaturgiájában, másrészt egy zseniális húzás, mert mindenki várja, hogy mi lesz a 2 meglepetés dal. És döbbenetes, hogy van bátorsága a turné kellős közepén kihozni egy koncertfilmet. Erről a koncertsorozatról. És én magam, aki láttam a koncertfilmet, és van jegyünk az augusztusi bécsi koncertre. Ja, hogy ön elmegy. Persze, nagyon izgalmas volt. Gyerekekkel együtt. Igen, családdal, hogy sikerül jegyet szerezni, mert hát ez is hogy sikerült? Hát nagy izgalmak közepette. Tehát az ember ott ül a gép előtt órákig, és várja, hogy sorra kerüljön, és hát ebből Amerikában ilyen őrületes feszültségek voltak, szenátusi meghallgatás volt, mert a Ticketmaster nevű nagy, gigantikus cég lefagyott a rendszere, mert hogy abba a jegy értékesítés elindításának pillanatában azt hiszem 3 millióan akartak jegyet venni. 3 millióan. Szóval, hogy ez egy nagyon érdekes dolog, hogy megnézem a koncertfilmet, láttam már egy csomó felvételt a YouTube-on, ilyen-olyan amatőr felvételeket, és nagyon várom, hogy én ezt élőben is átélhessem. Na és ha az ember Taylor Swift szövegeit elemzi, ezek már ugye nem lázadást tükröznek, ahogy az elmúlt évtizedek szövegei leginkább lázadásról szóltak, hanem történeteket mesélnek el, novellaszerű sztorikat a dalaiban, mert ugye a country műfajában kezdte, ott ez az alap. Ő maga is azt állítja, valami ilyesmit mondott az egyik interjúban, hogy aki meghallgatja a dalaimat, megtudja, hogy mi történt velem az elmúlt 2 esztendőben, és ezt tartja is. A popzenének, a mainstream popnak az egyik fontos sajátossága, hogy egy lelki állapotot jelenít meg. Elhagytak, boldogtalan vagyok, vagy belét szerettem, boldog vagyok. És ezt a lelki állapotot, mint egyfajta ilyen statikus képet járja körbe az adott dal. A country hagyományban, nem feltétlenül minden country dalban, de a countryban nagyon erős ez a vonal, hogy elmondunk egy balladát, valamilyen történetet. Ugye a Taylor Swiftnek az életmű nagy rész az valóban, hogy úgy mondjam, alanyi költészet, de különösen az utóbbi évek lemezein elkezdett úgy történeteket mondani, hogy azok már nem róla szólnak, hanem ezek tényleg abban az értelemben is novellák, hogy nem egy egyes szám első személyű elbeszélőről van szó, hanem belehelyezkedik
30 évesen egy 17 éves fiú helyzetébe és egy szerelmi háromszögben mondja el ezt a történetet. De azért közhelyekben sincs hiány. Our Song című dalában például az elbeszélő arról panaszkodik, hogy neki és kedvesének nincs saját dala, mire a fiú így válaszol: a mi dalunk a becsapódó teraszajtó, az éjszakai kiosonás, a kocogás az ablakodon, amikor telefonálunk, és te lassan beszélsz, mert késő van, és anyukád nem tud semmit. Az az önfordítása, tehát ilyen értelemben hiteles. Na most azért ez önmagában véve hát olyan nagyon nem arról győződnek, hogy milyen eredeti szöveg. Igen, ez azt hadd tegyem hozzá, hogy és ugye én fordítottam le, tehát ez önkritika, ugye nincs kínosabb dolog, mint angol nyelvű popszámokat magyarra lefordítani. Tehát azt állítja, hogy az eredeti jobb, mint az önfordítása? Persze, hogy jobb egyrészt, másrészt azt azért hadd tegyem hozzá, hogy ez az első dal a Taylor Swiftnek, tehát ezt 15 évesen írta. De ott ugye, ami szerintem egy nagyon érdekes gondolat, és persze lehet, hogy közhelyes nyelvi fordulatokkal fogalmazza meg, az az, hogy ott van egy lány, aki arról énekel, hogy beleszeretett egy fiúba. Ő egy zenész, és nincs egy dal, ami róluk szólna, és akkor egyszer csak rájön, hogy de hiszen a mi dalunk az a mi életünk, tehát az, hogy te beosonsz hozzá, mert anyukám nem akarja, meg kocogsz az ablakomon, meg együtt elmegyünk az autóval, és a dalnak a legvége az ugye egy poén, amikor egyszer csak már a rádióból szól az a dal, ami tulajdonképpen itt megszületik. De hogy azért szerintem 15 évesen nem mindenki épít fel egy ilyen narratívát. Tehát ön ebben lát értéket, azt mondja. Abszolút. Na akkor itt van egy 2016-os Taylor Swift című lemezről a Tim McGraw dala, ebben az első refrén Swift perspektívájából szólal meg. Amikor Tim McGraw-ra gondolsz, ő az amerikai country énekes, ugye egy idősebb country énekes, remélem a kedvenc dalom jut eszedbe, amelyre egész éjjel táncoltunk, a hold reflektorként világított a tavon. Hát nem tudom. Ugye egyrészt egy dalnak a szövege és egy költői, tehát egy irodalmi értéket képviselő vers, az nem feltétlenül ugyanabban a ligában játszik. Másrészt ugye ezeknek a daloknak van zenéje, és a zenével együtt kell a dolognak működnie. Ugye bejelentette a Grammy-díj átadón, hogy meg fog jelenni az új lemeze, aminek azt a címet adta, hogy The Tortured Poets Department, tehát a meggyötrött költők tanszéke. És ugye Taylor Swiftnek a jelentőségét mutatja, hogy egy pár napja megjelent egy nagy cikk a New York Times-ban, amiben költőket kérdeztek meg arról, hogy mit szólnak ehhez, hogy a meggyötrött költőket fogja megidézni Taylor Swift. És akkor valódi, komoly irodalmi rangú költők nyilatkoznak erről, és az egyik azt mondja, hogy azért abban, amit posztolt ez a pár sor, abban az egyik sor az szerint a legmagasabb irodalmi színvonal, az úgy szól, hogy my muses acquired like bruises. Tehát a múzsáim, amelyekre úgy tettem szert, mint horzsolásokra. Ha ezt az ember egy picit elkezd ezen gondolkozni, hogy mit jelent a múzsa, ugye, aki ihleti az én művészetemet, akikre úgy teszek szert, ahogy a horzsolásokra, tehát hogy a költészet az ugye a fájdalomból jön létre. Ez egy nagyon régi, nagyon romantikus elképzelés, nyilván sokan vannak, akik nem ebben hisznek, hanem abban hisznek, hogy a költészet az munka, le kell ülni az íróasztalhoz, és nem sírni kell, hanem dolgozni. De nagyon sok ember van, fiatal, idős, aki hisz ebben, és azért ennek vannak. És számos költő élete is ez bizonyítja. És számos költő élete is ez bizonyítja. Szóval hogy azért itt van egyrészt angolul gyönyörűen szóló rímelő sor, másrészt egy olyan nagyon izgalmas gondolat, amit szerintem ezt lehet boncolgatni. Én elkezdtem inkább magamban kételkedni azt illetően, amikor nem találom valami eredetinek Taylor Swift szövegeit, ugyanis egy lovaggá ütött, azt hiszem, angol irodalomprofesszor, ráadásul Shakespeare kutató az illető Sir Jonathan Bate, miért irodalmi óriás Taylor Swift címmel tavaly áprilisban a Sunday Times-ban írt egy igen hosszú tanulmányt, ebben ő maga, tehát egy Shakespeare kutató irodalmár nagyon is kiállt Swift irodalmi nagysága mellett. Aztán egy kísérletről is olvastam valamit, amelyben váltakozva tettek föl Shakespeare sort, illetve Taylor Swift sorokat, és ezeket az emberek többsége nem tudta megkülönböztetni. Tehát sokszor Taylor Swift sorára mondták azt, hogy Shakespeare, és fordítva. Azt mondani, hogy Taylor Swift a korunk Shakespeare-je, ez nyilvánvalóan túlzás, nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy Taylor Swift
számos dalszövege képvisel irodalmi értéket. Nem a teljes életmű, nem minden dal, minden verszaka, ez nem is elvárás Taylor Swift-tel szemben, mert nem is ez nem feladat, hanem az, hogy itt van egy ilyen globális sztárrá váló alkotó, aki a mainstream popzenét meghatározza, és hogy egyáltalán vannak tényleg komoly irodalmi értéket képviselő versszakai, gondolatai, sorai, és ugye ez nem is igaziból egy kísérlet, ez egy játék, amit sokan játszanak a YouTube-on, ugye az a játék neve, hogy Taylor or Will. Tehát, hogy Taylor Swift írta, vagy William Shakespeare írta. És érdemes rákeresni az interneten, mert van az egyik videón egy Shakespeare kutató professzor fia, vagy lánya, ezt így elkezdi játszani az apjával, és dicséretére legyen mondva az apának, hogy nem tiltotta le a YouTube-on, mert zavar, ő maga is zavarba jön, aki Elfben a teljes Shakespeare életművet ismeri. Ja, nem tudja megkülönböztetni ő és sem? hogy hát nem azt, hogy nem tudja megkülönböztetni. Egyébként szerintem ez is, tehát ez a My Muses acquired like bruises, ezt írhatta volna Shakespeare. Írhatta Shakespeare. Igen. Tudok, én készültem, tehát ha kell, szívesen mondok ilyen versszakot, ami akár így magyarra lefordítva is nagyon, nagyon irodalmi. A Mirrorball című számban van egy ilyen versszak, hogy elmondom angolul, és aztán elmondom magyarul. You are not like the regulars, the masquerade revelers, drunk as they watch my shattered edges glisten. Hát ezt szótárazni kell. Ugye nem olyan vagy, mint a zsoldosok, a maskarás tivornyázók, akik részegen nézik, miként csillognak összezúzott széleim. Már csak egy kérdésem van, hogy ezek a 10 éves lányok, akik nagy Swift rajongók, honnan értenek ebből egyetlen szót is? Mert még nekem is el kell magyarázni. Ez is egy izgalmas dolog a Taylor Swiftnél, hogy ugye most ezt is kiragadtam, és picit csalok, mert aztán ugyanebben a dalban vannak hétköznapibb versszakok, hogy játszik ezzel. Tehát vannak... A szintekkel? Ezekkel a szintekkel. Egyébként pont az emlegetett New York Times-nak egy podcastjában elemzik Taylor Swiftet, és ott az egyik résztvevő mondja el azt, hogy ugyancsak egy szerelmi dalnak tűnő Taylor Swift dalt ő hogyan vetített rá, ez egy írónő egyébként, meg a New York Times-nak az egyik ilyen eszéírója, a saját életére és a munkatársaira, és hogy az, amikor én hittem benned, de ebben csalatkoznom kellett, és azt mondja, hogy amikor ő ezt egyszer csak rájött, hogy ez így is értelmezhető, az pont az Eras Tour koncerten volt, és elkezdett zokogni. Szóval váltig azt firtatom, vagy azt keresem, kutatom, hogy és akkor kérdezem, szakmai szemmel nézve és szakmai füllel hallgatva, mi az, ami egyszerre képes hatást gyakorolni több 100 millió emberre, ráadásul ekkora távolságra egymástól, hogy 17 évesre épp úgy, mint egy irodalmára, mint egy Shakespeare kutatóra. Tehát én ezt, ahogy hallgatom, nézem Taylor Swiftet, nem tudom megmondani, nem jövök rá. Az, hogy ő meg tud szólítani ennyire sokféle embert, ez alapvetően arra vezethető vissza, hogy valahogy nagyon ügyesen találja meg azokat a képeket, azokat az élethelyzeteket, azokat a saját életében is azokat a mozzanatokat, amelyekkel bárki tud azonosulni. Tehát mondjuk az, hogy engem támadnak, vagy legalábbis keresztbe tesznek nekem. Ez ugye nyilvánvalóan egy Taylor Swifti karrier szintjén egészen brutális dollármilliókban mérhető probléma, de ezzel mindenki találkozik. Tehát a maga szintjén. Hát a munkahelyén, meg az iskolában, meg bárhol, az osztálytársai, a kollégái. És akkor a Taylor Swift ír egy dalt, ami egyébként egy igazi, táncolós, energikus dal, hogy Shake It Off, hogy az emberek csak gyűlölnek, de rázd le magadról, akkor ehhez nem igazán kell se milliárdos popstárnak lenni, se amerikainak lenni, ezt bárhol az ember átélheti. De ezek a zenék, ezek a dalok nem léteznek önmagukban. Tehát nem lehet kivonni mögülük ezt a figurát, ezt a nőt, akihez én a nőt és az ő életét? És az ő életét, és az én viszonyomat az ő eddigi lemezeihez, és az, hogy mi a barátainkkal, barátnőinkkel, tini lányok, vagy már ex-tini lányok, akik már felnőttek vagyunk, de valaha Taylor Swiften szocializálódtunk, milyen emlékek fűznek ehhez, de hogy ezt ugye valamiért hajlamosak vagyunk, ez szerintem egy ilyen európai magas művészetre, vagy erre az ilyen
elit kultúrára jellemző hozzáállás, hogy műalkotások léteznek valamiféle vegytiszta közegben. És meg lehet mondani, hogy az jó vagy nem jó. Én ebben egyáltalán nem hiszek. Erre van egy nagyon kedves anekdotám, ami létezik Michelangelóval is, meg Raffaellóval is, hogy megkérdezik mondjuk Michelangelót, hogy megkérik, hogy elkészült egy freskó egy szomszéd templomban, és jöjjön át, nézze meg, hogy mondja meg, hogy jó vagy nem jó. És kérdezi, jó, majd átmegyek, de hogy ki készítette. És meg nem mondjuk el, mert az érdekes, hogy jó vagy nem jó. Mert azt mondja, hogy nem tudom megmondani, hogy jó vagy nem jó, ha nem tudom, hogy ki készítette. Tehát, hogy ez egyszerűen elválaszthatatlan tőle. De ugyanez igaz ugye itt szóba került a bevezetőben Kurták György. Tehát, hogy Kurták Györgynek is vannak olyan zenéi, és ez saját tapasztalat, amikor Amerikában tanítottam, és ott szóba került, és mutattam zenét, és értetlenül állt valaki azelőtt, hogy ezt hogy lehet nagy zenének nevezni, mert 3 hang az egész. Ez mi? Ugye ő nem ismerte Kurtágot egyáltalán, tehát ahhoz, hogy véleményt alkossak valamiről, szerintem meg kell ismerni azt a dolgot. Tehát, hogy ugye ez a mai korban sajnos ez a tényleg Facebook, meg mindenféle internetes felületnek szerintem az egyik legnagyobb negatív hozadéka, hogy iszonyatosan könnyű megosztani a véleményünket bárkivel, bármiről, és tehát a felületességnek szerintem soha korábban nem ismert szintjein alkotnak véleményt emberek. Akkor még mindig Taylor Swiftről érdeklődünk. Mindaz, amit ő csinál, szövegírás, dalszerzés, tehát dallamszerzés, egyáltalán a körülötte lévő hype, ez mennyire ösztönből születik, vagy mennyire tudatos alkotó, illetve előadó ő? Ez a tudatosság, ösztönösség, ez egy spektrum. Tehát nem az van, hogy valaki 100%-ig tudatos, vagy 100%-ig ösztönös, hanem bizonyos alkotásokban, helyzetekben vannak döntései, amik a tudatossághoz közelebb vannak, és vannak, amik az ösztönösséghez közelebb. És valószínűleg ez az életpályájára is igaz, tehát, hogy fiatalon nyilvánvalóan egy csomó minden sokkal inkább ösztönből jön, mint 10 album után, ilyen tapasztalattal, ennyi koncertturné, ennyi dal megírása után. De az evidens, hogy miközben nagyon sok mindent tudatosan csinál, éppen ezek a videók, ahol lehet látni, hogy hogyan alkot, ott látszik, hogy egy csomó minden teljesen spontán, de biztos vagyok benne, hogy azért, ha az ember ír 243 dalt és nyer 4 Grammy-díjat, akkor már azért elég pontosan tudja, hogy mi működik, mi nem működik, és nyilvánvalóan ezt a tudást, ezt használni fogja. Ott van minden idők egyik legnagyobb rappere, Eminem. Ugye egy fehér rapper egy fekete műfajban, akiről lehet tudni, hogy ő tudatosan olvasgatja a szótárakat. Ugye angol-angol szótárakat keresi. Fantasztikus szókincse is van, azt kell, hogy mondjam. Hihetetlen szókincse van, hihetetlenül használja a nyelvet, de ő tudatosan keresi a rímeket, keresi az asszociációkat, és nagyon sok fekete rapper őt leszólja ezért, mert azt gondolják, hogy ez a fajta tudatosság, ez bizony szembe megy a rap hagyománnyal, ami egy ilyen ösztönös, mondjuk, ami eszünkbe jut típusú dolog. Tulajdonképpen a popzene bizonyos értelemben, és ez most nyilván félreérthető, amit mondok, tehát inkább metaforikusan értendő, tudománnyá vált. Tehát, hogy ha megnézi az ember, hogy mondjuk ezek a producerek, akik ugye a kész zenei gondolatokból, ugye Taylor Swift hogy csinál egy dalt, gitáron, zongorán kitalál egy akkordmenetet, van egy dallamötlete, van egy szövegötlete, összerakja, és akkor elmegy mondjuk a Jack Antonoffhoz, aki ott ül egy ilyen géppark közepén, keverőpult, billentyűzetek, mit tudom én micsoda, és mint egy őrült professzor tologatja, tekergeti, ez a hangzás, ezt tegyük ide, eltorzítja, visszatorzítja, visszhangot, szóval, hogy ez tényleg egy ilyen egészen lenyű, én egyáltalán nem értek ehhez a részéhez, tehát, hogy ez amit egy producer csinál, és ugye ezekről az emberekről nagyon sokszor nem is tudunk, tehát szerintem ez egy csodálatos dolog, hogy a Taylor Swift például kiemeli azt, hogy az Jack Antonoffnak mekkora szerepe van abban, hogy ezek a dalok létrejönnek, és már ő is kaphat Grammy-díjat. Azt már tudjuk, hogy ön hogyan találkozott Swifttel, ugye a 2 lánya segítségével, vagy az ő révükön, de azt meg tudná határozni az úgynevezett konkrét hatást, ami egy a művészeti elemzésekkel professzionálisan foglalkozó szakembert is ennyire képes volt magával ragadni. Mi az? Engem ez a 2 Covid alatt született
Tehát se nem country, se nem mainstream pop, hanem inkább ez a tényleg inkább ez az alternatív zenék világa felé vezető, nagyon visszafogott két lemez fogott meg, és ez igaziból egy teljesen zsigeri dolog. Tehát egyszerűen tehát hogy jó volt, ha újra akartam hallgatni ezeket a dalokat, olyan húrokat pendítettek meg bennem, amelyekre nem is számítottam, hogy megpendíti Taylor Swift őket. Na, nekem nagyon úgy tűnik, hogy nem csak, hogy ez megérintette, hanem szinte azonosul velük. Igen, de ha most elkezdene engem kérdezni a Guns N' Rosesról, aminek legalább ekkora rajongója Tényleg? vagyok. Abszolút. Ugyanígy tudnánk beszélgetni? Vagy Johann Sebastian Bachról, vagy Franz Schubertről. Azt nem kétlem. Vagy Kurták Györgyről. Én írtam egy időben zenekritikákat a pályám egy szakaszában, de én azt nagyon nem szerettem, mert én nem kritikus vagyok, hanem lelkesedő. Azt jól tudom egyébként, hogy Taylor Swift rajongóinak hivatalos gyűjtőneve a Swiftie? Hogyne, erről Wikipédia szócikk is van. Wikipédia szócikk? Az, hogy ugye kialakul egy rajongó tábor, ez teljesen oké. Hát tényleg legalább a Beatles óta, de inkább Liszt Ferenc óta, ez egy létező jelenség, hogy szerethető, vagy rajongás tárgyává válni képes alkotók, előadók, azokat valóban egy ilyen egészen elképesztő szintig elmenő csodálat veszi körül. Ugye Taylor Swiftnél ez a közösség most már tényleg, hát szerintem közel jár a 500 milliárdhoz, mert ugye az Instagramon van 280 millió követője. Ez a közösség, ez kapott egy nevet, és igaziból Taylor Swift nagyon tudatosan... Ők a Swiftik, nagyon tudatosan a mainstream pop lemezei óta kezdte el szerintem nagyon tudatosan felépíteni ezt a közösséget, tehát hogy hihetetlen tehetséggel kommunikál abban az értelemben, hogy el tudja hitetni azt 280 millió emberrel, de lehet, hogy nem mindenki hiszi el, de biztos, hogy 180 millió elhiszi, és még én is közéjük tartozom, tehát +1, hogy személyesen hozzájuk beszél. Tehát mondok egy konkrét példát, ugye a Spotify nagyon ügyesen azt csinálja, hogy minden év végén elküldi mindenkinek, hogy milyen zenéket hallgattál, és ki volt az első, nem tudom hány előadód, és hogyha én sokat hallgattam Taylor Swiftet, akkor Taylor Swift küld nekem egy kis üzenetet, és minden nagy előadó küld egy kis üzenetet. És borzasztó érdekes ezeket a nagyon pici videókat megnézni, hogy a legtöbb előadó, az látszik, hogy így megfogja a telefonját, és akkor ilyen két cigi között azt mondja, hogy hi, I love you, nagyságrendileg. És a Taylor Swift egy tökéletes háttér előtt, tökéletesen végig gondolt ruhában mond 4 olyan mondatot, ami tényleg azt az illúziót kelti, hogy hozzám beszél. Még a végén egy puszit is dob, és tényleg az az ember érzése. Én kicsit csalódott is volt, amikor kiderült, hogy nem csak én kaptam ezt a puszit, hanem más is. Annyira személyes. Mert hogy valahogy ezt képes előadni, és erről olvastam egy nagyon izgalmas elemzést egy amerikai újságban, ezt szerintem messze túlmutat a zene területén, hogy ezek az előadók, ezek egy 70-80 ezres stadionban, vagy akár egy globálisan sok százmilliós közösségben is képesek elérni a bensőségességnek az érzését, vagy érzetét, és ezt úgy nevezi vagy lehet, hogy ez már egy ilyen, nem tudom én, szakkifejezés, hogy mass intimacy. Tehát ez a tömegintimitás. Hogy ott állok 70 000 ember mellett. Hát ugye, ha létezik olyan helyzet, ami nem intim, az ez, és mégis mindenki személyes barátjának érzi magát. Érzi, hogy ő most ott nekem énekel. De ez már egy másik korszak, nem az, amikor mondjuk Michael Jackson vagy a klasszikusok úgy tettek, hogy mindent a közönségért, de alapvetően hermetikusan elzárkóztak tőlük, ugye? Mert tehát mondjuk a 80-as, 90-es évek sztárjait, sőt a 2000-es évek sztárjait is ez jellemezte. Azért én azt gondolom, hogy ugye Taylor Swift azt mutatja meg magából, amit szeretne. Tehát persze paparazzik próbálják elkapni őt, meg a bulvárlapok mennek utána, és az összes nem tudom mit kiteregetik, meg ilyesmi, de azért az ember jobban belegondol, és lehántja ezt a sok-sok szemetet, amit rárak tényleg a bulvár sajtó, akkor azért az derül ki, hogy fogalmunk sincs, hogy ki ez a nő. Az a Taylor Swift, aki üzen nekünk a Spotify-on közzétett videóban, vagy az Instagramon, vagy kiáll a koncerten a színpadra, az nem ugyanaz a Taylor Swift, aki otthon aztán reggel palacsintát süt, és a macskáját eteti, és egyébként meg, nem tudom én, az anyukájával kávézik. Mert biztos, hogy ilyeneket is csinál. De ugyanakkor az, hogy valaki
mint ő. Néhány rajongóját valamelyik lemeze publikálás előtt, ha jól emlékszem, meghívta a saját házába, hogy nekik személyesen mutassa meg ezt az albumát, vagy barátságkarkötőkkel, azokat gyártva köti össze a rajongóit, és úgy tudom, hogy a barátságkarkötő ma már vállalkozások tömegét indította be. $1 millió iparág lett, így van. Na most ezért kérdezem, hogy igaza van-e a 444.hu cikkírójának, Száll Zsófinak, aki azt állítja írásában, hogy Swift kiváló történetmesélő, aki hihetően építi fel a saját narratíváját, és nem szégyelli közzétenni az élete nehézségeit, a története pedig, akármennyire igaz vagy nem igaz, jól eladható sztori, olyan, amilyenre a 2020-as években a popfeminizmusnak szüksége van. Taylor Swift a dalaiban őszinte megélésekről ír, de biztos vagyok abban is, hogy ő nagyon jól érzi, hogy mi az a téma, ami érdekes, ami izgalmas. Az egyik legszebb dala szerintem az új lemezen, a Midnightson, ez a You Are On Your Own Kid, ugye egyedül vagy te gyerek, vagy nem tudom, hogy lehet ezt szépen magyarra lefordítani, sehogy inkább, ami arról szól, hogy leírja ezt, hogy leír egy szerelmi történetet igaziból, hogy szerelmes valakibe egy lány, de hát ez egy tini szerelem, és ezt a most írta 33 éves Taylor Swift, ez az dalt, vagy 32 évesen írta, tehát ez megint csak egy szerepjáték, hogy ott van az a fiú, nem mersz oda menni hozzá, ott vannak a barátai, nem akarsz nevetségessé válni, és akkor valójában egyedül vagy. És akkor ez egy nagyon nehéz érzés, és a legvégén, az utolsó refrénben, ami más, mint a többi, és akkor ez a country hagyománynak egy ilyen érdekes továbbélése, azt mondja, hogy egyedül vagy, de szembe tudsz ezzel nézni, és együtt tudsz ezzel élni. Na most azért azt gondolom, hogy az, hogy az ember magányos, és a nagy kérdés az, hogy ezzel szembe tudok-e nézni, hát ez mondjuk, ez volt, most nagyon leegyszerűsítem, de hát filozófia szakos emlékeim szerint Martin Heideggernek ez volt. Az egzisztencializmus az erről szól. Itt vagyunk belevetve a világba. És pontosan ugyanerről énekel Taylor Swift, egyébként egy borzasztóan egyszerű néhány akkordos számban, de nagyon megható. Ugye Swift közönsége főleg 20-as, 30-as éveiben járó nőkből áll. Szintén az előbb hivatkozott cikkből veszem, hogy a nézők például ezen a legutóbbi Swift turnén, ami még mindig tart, a saját tínédzser korukba ugorhatnak vissza, ugyanis végignézhették Swift személyiségfejlődését ebben a 3,5 órás gigasóban, ahogy egy sor fantasztikus díszletben, meg 13 talán különböző csili-vili ruhában végigénekli kedvencük 17 év során született dalait. Ez a legutóbbi turné is ugyanoda tapintott, mint a Barbie film. Kiélhették a rózsaszín csillogó kislányos gyermeki vágyaikat, és egy kicsit kiiratkozhattak a felnőtt női lét nehézségeiből a gyerekkoruk ismerős zenéivel és játékaival. Ez biztos, hogy benne van, bár bevallom őszintén, én nagyon meglepődtem a saját élményemen, amikor megnéztem a Barbie filmet, mert azt éreztem, hogy nem értek mindent, meg kéne nézni még egyszer. Na most én erre nem számítottam egy Barbie film esetében, mert olyan módon tekerik meg ezt az egész patriarhátus, feminizmus, férfinői szerepek, sztereotípiák kérdést, ilyen hihetetlen kreativitással, egyszerre viccesen, de mégis komolyan, bizonyos pillanatokban nagyon megindítóan, és valahol szerintem ez működik Taylor Swiftben is, és szerintem nagyon sokan, akik Taylor Swiftnek a varázsát nem élik át, az lehet, hogy abból is fakad, hogy azért ez egy nagyon amerikai popkultúra, amit a Barbie film is, meg a Taylor Swift film is képvisel. Tehát, hogy itt ez a rózsaszín, habos-babos világba teszek bele komoly jelentést, ez szerintem egy közép-európai kultúrából érkezett értelmiségi számára egy szinte megugorhatatlan feladat. Tehát az, hogy én Taylor Swiftet szeretem, és a Barbie filmet szerettem, ebben biztos, hogy nagyon sokat segített az, hogy eltöltöttem egy évet Amerikában. És egyszerűen látom, hogy ott hogy működik a világ. Tehát, hogy ott például az ember mondjuk pont kinyitom a New York Times-ot, de bármelyik nagy újságot mondhatnám, és akkor kinyitom az Arts rovatot, és akkor azt látom, hogy a felső szekcióban Mr. András Schiff Carnegie Hall koncertjéről van egy nagyon komoly kritika, és az alsó oldalon, vagy a következő oldalon meg Miss Swift koncertjéről, lemezéről írnak egy ugyanolyan komoly hangvételű
értelmező jellegű elemzést. Tehát nem úgy könyvelik el, hogy van a magas művészet, amiről komolyan beszélünk, és van a popkultúra, ami hát egy termék, és jó pofizunk vele, hanem egyenértékűvé teszik, vagy majdnem egyenértékűvé. Igen, vagy legalábbis a megközelítés egyenértékű. Tehát, hogy igenis a popkultúrát is lehet komolyan venni, és nem csak társadalmi jelenségként, hogy tehát hiszen milliókat érint, és milyen érdekes, hogy hogyan hat a társadalomra, hanem azt mondjuk, hogy igen, nézzük meg, hogy itt van egy alkotó, Taylor Swift, lehet, hogy sokkal egyszerűbb a zenéje, mint Mozartnak, de valamit akar vele mondani. Mit mond vele? Hogyan értelmezzük ezt? És például nincs az a véleménye önnek, hogy kicsit, mintha túlzottan is kiszolgálna a közönségét, amikor például az Antihíró talán című szám videoklipjéből kivágatta a kövér szót, mivel sokan tiltakoztak emiatt, Swift azonnal alkalmazkodott ugye ez, és egy új klippet forgatott, pénz nem számít alapon, és ebből az új változatból már kihagyták a kövér szót, viszont a korrekció nagyon is bejött neki, ahogy olvastam. Itt ugye nyilván ez a body shaming a kérdés, tehát hogy ugye a testképzavarral rendelkezőket ne zavarja az, hogy valakit, akit negatív figura, azt kövérnek nevez, és ez már ugye lehet azt mondani, hogy ez túlzott érzékenység, de ugyan mi történik akkor, hogyha ki van cserélve egy szó egy dalban, és kevesebb embert bánt? Ő most akkor megsértette az alkotót, a műalkotás szellemét? Hát talán föladta a szuverenitását, vagy egy kicsit, egy szó erejéig legalábbis. És a Mozart föladta a szuverenitását akkor, amikor másképp komponált a párizsi közönségnek, mint a bécsi közönségnek? Tehát, hogy ez szerintem egy olyan elvárásrendszert vetítünk rá Taylor Swiftra, ami valójában csak az európai magaskultúrára jellemző az utóbbi 150 évben. Tehát ha az 1800 előtti időszakban megyünk, sokkal közelebb volt egymáshoz közönség és zeneszerző vagy alkotó, mint ma. Ő saját jogon ilyen összetett személyiség, ennyi ötlettel a fejében, kiváló menedzser, marketing szakember, vagy ennyi dollármillióból, amennyivel ő rendelkezik, minden részletkérdésnek van tudományos szakértője, illetve van egy szakértő kollektívája, aki ezeket a részleteket ilyen alapossággal ki tudja dolgozni, mint az előző példákban is illusztrálta. Biztosan fantasztikus a csapata, hát nyilván bárkit meg tud venni, és mindenki a munkája legjavát adja, és a legtehetségesebb emberek adják a munkájuk legjavát ahhoz, hogy Taylor Swift még sikeresebb legyen, de azért azt is gondolom, és ezt is valamennyire lehet tudni, de legalábbis az ő imázsának a része, hogy minden részleten rajta tartja a kezét. Tehát mondok egy konkrét példát, ugye a Grammy gálán jelentette be az új lemezt. Most igen. Ugye neki éppen most zajlik a turnéja a Távol-Keleten, és azt nyilatkozta, hogy mivel nem tudta, hogy nyere a lemeze, ezért ő úgy készült, hogy ha nyer, akkor bejelenti. Ha nem nyer, akkor a tokiói koncerte jelenti be pár nappal később, de nyert. És ezért azt mondta, hogy nagyon köszönöm a díjat, bla bla bla, és hadd mondjak el egy titkot, amit nagyon régóta őrzök magamban, kijön egy új lemez április 19-én, és most, ha lemegyek a színpadról, kiposztolom a borítót. Na most, ugye ezt nem tudjuk eldönteni, hogy tényleg ő posztolta ki a borítót. Nagyon ügyes, mert hát végül is felhasználta a saját reklám céljaira a sok millió igen, nézőt. De ugye ebben szerintem, ami még nagyon érdekes, hogy elhiszi az ember, hogy tényleg Taylor Swift saját kezüleg fogja kiposztolni, mikor lemegy. Ezt nem tudjuk. Kizárt szinte. Hiszen leült utána a közönség sorába, és együtt élvezte a gála, a díjátadó. Igen, most nem néztem meg, mivel nem vagyok föl az Instagramon, nem tudom leellenőrizni, hogy mikor került ki, és lehetett-e, hogy a színfalak mögött ez biztos, hogy a Swifti közösség... Az kétségtelen, hogy piszkálta a telefonját, tehát úgy tett, mint aki posztol, hát azért ebben én nem hiszek ezekben a mesékben. De hogy szerintem ebben pont ez az érdekes, hogy ezek azok az apró gesztusok, ami miatt azt érezzük, hogy ő pont ugyanolyan lány, mint az összes többi Swiftie, aki, amikor történik egy érdekes, kiposztolja maga. És vajon ő vállalt szerepet a politikában, vagy a népszerűségével magyarázható, hogy belehúzták őt a politikába? Mert hogy a köré az új jobboldali all rights körök pár éve ilyen kultuszféleséget építettek, ha jól emlékszem, nagy fehér popistennőnek kiáltották ki, és néhány éve még nagyon hangos, mára már kicsi elcsendesedett ilyen all right mozgalom, amely
elutasítja a bevándorlást, a multikulturalizmust, politikai korrektséget, ugyanakkor szélsőséges eszméket is terjesztenek, például a fehér felsőbbrendűségről. Most ezek a csoportok megtalálták maguknak ugye Taylor Swiftet, és orrájtos üzenőfalakon terjedtek olyan tartalmak, hogy Swift egy árja istennő, a fehér európai nép náci avatarja, sőt, ugyan mára már megszűnt az a Facebook csoport, amely Taylor Swift a fasiszta Európáért nevet kapta. Ugyanakkor Swift ezt undorítónak, illetve visszataszítónak minősítette, ezt a felsőbbrendűségű fehér tant, soha nem is állt kapcsolatban ezekkel a csoportokkal, de ezzelőtt már is belehúzták a politikába, igen jelentősen. Ez is együtt jár az ő nagyságával? Hosszú ideig semmilyen véleményt nem mondott a politikáról, mert egyszer csak előjött, hogy egy demokrata kormányzót támogat, meg Joe Biden támogatta legutóbb, és mivel tényleg ugye nagyon hűséges az ő követő tábora, ugye Amerikában a szavazás úgy működik, hogy regisztrálni kell, tehát nem az szavaz, aki regisztrál. És akkor ő kitette, hogy regisztráljatok, nem mondta, hogy kire szavazzatok, akkor 35 000 fiatal egyszer csak regisztrált, ami szóval nem egy annyira nagy szám, de ennyien nem szoktak hirtelen új szavazóként felbukkanni. És ugye nyilván nagy volt a nyomás rajta, hogy ő, aki gondol valamit a világról, kötelessége reagálni. Ugye nyilván ő támogatja az LMBTQ közösséget, támogatja a kultúráknak a keveredését, elutasítja a diszkriminációt, és a többi, és a többi. Miközben alapvetően azért konzervatív, vagy konzervatív családból jön. És ugye a konzervatívság az ugye a zenei műfajjal kötődik össze, mert hogy a country az igen, ugye a fehér Amerika zenei stílusa, aminek egyébként még a legemblematikusabb hangszere a banjo is a feketéktől származik, de ez ugye a nagyon-nagyon régmúltba vezet vissza. Tehát ugye ezek azért alapvetően mind ilyen, ugye erre van egy nagyon szép fogalom, a kitalált hagyomány. Tehát mondok egy példát, a tárogató, mint ős magyar hangszer, hungarikum. Az 1800-as évek végén találta ki egy szlovák hangszergyáros. Itt, Magyarországon. Igen. Persze, tehát hogy ugye ezek fontos részévé válnak egy nemzeti gondolkodásnak, és ez egyébként semmi baj nincs. Tehát szerintem nagyon jó, hogyha a nemzeti érzület nem mások gyűlöletébe, hanem hangszerek kifejlesztésébe és támogatásában fejeződik ki. De hogy Taylor Swift a country hagyomány miatt ehhez a közeghez tartozott. Nyilván azért sem akarta elmondani a politikai véleményét, mert nem akarta elveszíteni ezt a közönséget, de egy ponton eljutott arra a szintre, hogy tulajdonképpen akkora közönsége van, hogy teljesen mindegy, hogy lemorzsolódik vagy sem, és benne is van a dokumentumfilmben, hogy megkérdezték Trumpot, hogy mit gondol erről. És Trump nem azt mondja, pedig hát azért ismerjük az ő reakcióját azokkal szemben, akik egyszer csak kihátrálnak mögüle, és ugye mindenki, aki nincs ellene, az vele van. Erre nem azt mondta, hogy hát Taylor Swift egy rettenetes alak, hanem azt válaszolta, egy hihetetlen vicces mondatot mondott, hogy most már 25%-kal kevésbé szeretem Taylor Swiftet. Aminek ugye hát se füle, se farka, de ez jelzi, hogy még Trump sem mondhatja azt, hogy ő nem szereti Taylor Swiftet, mert hogy és egyébként bizonyos kutatások szerint az amerikai lakosság 54%-a szereti Taylor Swiftet. De szerintem ez egy borzasztóan kontraproduktív folyamat, amit elindított a republikánus pártnak a jobb széle, hogy elkezdték ezeket az összeesküvés elméleteket kitalálni, és a sajtóban pörgetni, amire persze most arra utal, hogy a Donald Trump mögött álló szélsőjobboldali médiagépezet Swiftben találta meg a vélt ellenséget, és pár napja, ha jól emlékszem, szent háborút indítottak ellene, azzal vádolva a sztárt, a népszerűségét arra akarja felhasználni, hogy rávegye a rajongóit, hogy szavazzanak Joe Bidenre, de sokak még azt hiszem ennél is tovább mentek, és a Pentagon ügynökének nevezik, illetve egy talán választási beavatkozás célzó művelet részének? Tehát a Time magazin azért tette évemberévé, hogy ezzel ágyazzon meg annak, hogy Taylor Swift majd kiáll Biden mellett. Taylor Swift Taylor Swift azért jött össze a legnagyobb, az amerikai foci egyik legnagyobb sztárjával, aki most a Super Bowl döntőben játszik, a Travis Kelce. Ő most a barátja. Aki ő most, igen, ő a barátja. Azért jöttek össze, hogy ezzel az amerikai foci közönségét is kifordítsák, mert az is egy hagyományosan inkább ugye fehér, republikánus szavazó tábor, és akkor ebből ugye összeáll a kép, hogy itt hát minden egy irányba mutat, de szerintem azért nagyon kontraproduktív, mert ha ők semmit nem mondtak volna erről, akkor ebből nem lenne ügy. Így, hogy ez ügy, eljöhet az a pont, hogy a Taylor Swift
kénytelen mondani valamit. És akkor még nem beszéltünk Taylor Swift minden eddigi mértéket felülmúló társadalmi hatásáról, amely ugye nem került el az oktatási intézmények figyelmét sem, ugyanis elsősorban az Egyesült Államokban, de már Európában is, sőt Ausztráliában is több élvonalbeli egyetem kurzusain a hallgatók Swift szemináriumokon tanulmányozhatják az énekesnő hatását. Ön szerint ez az egyetemek divatmarketingje, vagy tényleg van mit tanulni a diákoknak, a hallgatóknak a Swift jelenségből? Nekem az volt a tapasztalatom Amerikában, és azért azt lehet mondani, hogy a világ szerintem felé megy, hogy az oktatás az nem adatok bebiflázásából és visszaböfögéséből áll, hanem gondolkodást tanítunk, és jelenségeket akarunk megérteni, és ugye akkor, amikor egy mobiltelefonban, a zsebemben ott van minden adat, akkor tényleg fölmerül az emberben a kérdés, hogy mennyire fontos adatokat megtanulni. Ha viszont jelenségekről tanulunk, meg gondolatokat akarunk átadni, akkor tényleg fölmerül a kérdés, hogy ezt miért ne lehetne Taylor Swift életművén keresztül bemutatni. Ugye ezek a kurzusok a Harvardon, meg a Stanfordon, meg mindenhol máshol, ezek ugye mind nagyon különböző oldalról, tehát van, ahol irodalmi kurzust tartanak, ahol Taylor Swift dalszövegeket és magas irodalomba tartozó költőknek a szövegeit elemzik egymás mellett. És ez szerintem egy borzasztó izgalmas dolog, mert a diákok, akik bejönnek, és Taylor Swift rajongók, azok egyszer csak ezeken a szövegeken keresztül, meg a hozzájuk párosított irodalmi szövegeken keresztül nagyon sok fontos jelenséggel megismerkednek. Nem az a cél, hogy tudjam fejből a Goethe életművet, hanem az, hogy tudjam értelmezni a Goethe életművet. És ha tudok értelmezni egy Taylor Swift dalt, akkor egyel közelebb kerül, nem azt mondom, hogy akkor már Goethét is értem, de egyel közelebb kerültem, mint hogyha ezt sem tudom értelmezni. És akkor lehet persze Taylor Swiftnek a társadalmi, gazdasági, mindenféle hatásáról beszélni, és egyébként meg a zenéjéről is lehetne egyetemi kurzust tartani. De ugyanez Bachnál is fölmerül, tehát én nem azért tanítom Bach zenéjét, hogy az egy nagyon jó mellékterméke a zenetörténet tanításnak, hogy megismernek sok Bach művet, hanem hogy megismerjenek kompozíciós gondolkozás módokat mondjuk zenetörténész hallgatók, hogy képesek legyenek értelmezni zenéket, vagy hangszeres hallgatók. Na, hát jól kibeszéltük Taylor Swiftet, de nincs itt még vége, van még témánk bőven ezen túl is. Pár másodperc szünetet tartunk támogatóink kedvéért, de körülbelül fél perc múlva már folytatjuk is. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra! Új Nissan Juke Hybrid. Próbáld ki! Care Design. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona. Care24.hu. A továbbiakban is Fazekas Gergely zenetörténésszel, muzikológussal beszélgetek. Ahogy azt a bevezetőben is mondtam, illetve utaltam rá, ön jó ideje működtet egy úgynevezett dalszerelő műhelyt, ahol mivel is foglalkoznak? Nagyon egyszerűen popzenei számokat elemzek. Taylor Swift, Billie Eilish, Eminem, Adele, Dua Lipa, Olivia Rodrigo, tehát akik most a SZA, tehát a Grammy díjasok között van 5 vagy 6 olyan is, akinek a dalát elemeztük már így. Ugye az egésznek az alapgondolata az, hogy mi van, hogyha komolyan vesszük a popzenét. Tehát, hogy mi történik akkor, hogyha azokkal a módszerekkel, ahogy mondjuk egy Schubert dalt az ember elemez, mint muzikológus, egyszer csak egy Taylor Swift, vagy Olivia Rodrigo, vagy SZA dalt szedünk szét. Nekem ez egy borzasztó izgalmas kísérlet, ami egyébként egészen más irányokat vett a saját szakmai életemben, mint gondoltam eredetileg, mert 2,5 éve nyílt egy nagyon jó hely az Iszon, ami a Szent Efrén férfikar próbahelye, de közben egy közösségi tér, és ők kerestek meg, hogy valamit csinálhatnék ott, valamit találjunk ki. És az volt az eredeti terv, hogy ez kifejezetten egy ilyen népművelő jellegű középiskolásoknak szóló program, és akkor ilyen, tényleg kicsit volt bennem egy ilyen, hát ez az ilyen pedagógus hevület, hogy akkor jó, a klasszikus zenén keresztül nehéz őket megszólítani, de akkor popzenén keresztül, és akkor én majd jól így eladom nekik a klasszikus zenét. És egyrészt, amikor ez kikerült
a Facebookra, hogy Billie Eilish Bad Guy című számát elemezzük középiskolásoknak, és várjuk őket, akkor felhorkant a felnőtt közösség, hogy ők miért nem jöhetnek, és akkor kitaláltuk, hogy jó, akkor legyen nekik nyilvános előadás, minden hónapban egy, és az irány, amit vett az én szakmai életemben, az az, hogy egyszer csak ezek a dalok valahogy elkezdték meghálálni azt, hogy én komolyan veszem őket. Tehát, hogy milyen értelemben? Úgy próbálom csinálni, hogy mindenki értse, az is, aki zeneileg nem képzett, de az se unatkozzon, aki zeneileg képzett. Például az Eminem Godzilla című száma, az egy Guinness Recorder szám, mert ez egy olyan slágerlista élén lévő dal, amelyben minden idők leggyorsabb reppelését hallhatjuk, másodpercenként 10 szótag. Iszonyatos tempó. Viszont hogy lehet ezt kimondani? Igen, és nagyon, hát gyakorolni kell. Nem a technika segítségével? Nem. Hogy ezt élőben is szokta? Élőben is szokta, sőt van egy ilyen úgynevezett Godzilla Challenge a YouTube-on, tehát az Eminem bedobta, hogy próbáljátok megcsinálni, és aki a legjobb, az kap tőlem valamit, és rengeteg fiatal reppeli iszonyatos tempót. Mint a puskaropogás. Abszolút, mint a puskaropogás. És egyrészt ez nagyon izgalmas dolgokat hozott elő a virtuozitás fogalmáról, tehát hogy mi az, hogy virtuozitás, illetve felfedeztem egy ilyen borzasztó érdekes formai jelenséget a dalban, hogy építi fel Eminem, mert egy nagyon különleges dal, ugye normálisan úgy néz ki egy popszám, akár egy repszám, hogy van 3 verszak, jön egy refrén, jön 2 verszak, megint egy refrén, és az Eminem dalban 2 refrén van összesen, és 14 verszak iszonyatos mennyiségű szöveggel. És ez egy ilyen borzasztó furcsa szerkezet, az ember észre se veszi, hogy nincs több refrén, hanem csak jönnek a verszakok. Szóval, hogy csak azt akarom ezzel az egészen illusztrálni, hogy miközben én azt volt a célom, hogy a zenéhez közelebb hozom a hallgatókat a popzenén keresztül, ez az egész engem vitt közelebb a popzenéhez, és közben azt remélem persze, hogy azért a hallgatókat is közelebb hozza a zenéhez. Komoly zenész létére ezek szerint igen nagy mennyiségben hallgat könnyű zenét, és mivel zenetudósként talán nem kell mindenféle érzékenykedésekkel törődnie, kiket tart jelenleg zeneileg leginkább szóra érdemesnek a hazai palettáról? Hát a Krúbit nagyon szeretem, nyilván ez ízlés dolga is, nagyon szeretem a Carson Comát, nagyon szeretem a Csak neked kislányt, szeretem a Betonhoffit, most van egy új rapper, aki szerintem borzasztóan izgalmas és nagyon erős, amit csinál zeneileg is, meg szövegileg, a Pogány Induló. Pogány Induló akartam mondani, olyan fiatal gyerek. És olyan hangja van, mintha 50 éves lenne. Hangja is van, meg hogy miket énekel, igen. És az éppen nálunk azt hiszem 2 éve járt Azariával, Bauko Attilával, hogy van, aki ugye nemrégivel azzal lepte meg a szakmáját és a teljes magyar zenepiacot, hogy első nekifutásra 3 Puskás stadionnyi érdeklődő váltott jegyet a májusi produkciójára. Ez magyar viszonylatban mindenképpen kiemelkedő. Például Azaria zenéjét és szövegeit figyelemmel kíséri, vagy tanulmányozza? Én kicsit úgy vagyok vele, ahogy ön van, vagy volt a Taylor Swift-tel, hogy dolgozom rajta. Tehát engem nem fogott meg, és ezen sokat gondolkoztam, meg olvastam is róla nagyon izgalmas értelmező cikkeket. Tehát próbálom megérteni, hogy mi ez a jelenség, és hogy engem miért nem érint meg. Szóval Azaria minden, ami popzene, mármint populáris zene. Tehát, hogy a legmenőbb mai trap stílustól a mulatósig, meg Soltész Rezsőig. Aminek szerintem mindegyiknek megvan a helye, tehát, hogy én például bizonyos mennyiségű pálinka elfogyasztása után egy esküvőn óriásiakat tudok bulizni a mulatósra, de amúgy, ha én nekem zenét kell... Hát csak a rendkedvéért mondtam, hogy ez a valóságban nem, ez a valóság. Életkép. Valóság, hogy egy vidéki esküvőn, nem is kell vidéki esküvő, egy esküvőn tényleg bizonyos mennyiségű pálinka után szerintem ez egy tökéletesen működik. Előveszi a mulatós énnyét. Hát, hogy ennek van egy funkciója, meg egy helye. De amikor zenét hallgatok, józanul, akkor az az igazság, én így vagyok szocializálva, hogy a mulatósnak bizonyos, tehát hogyha a mulatósnak a stílusjegyei megjelennek, akkor lehúzódik a redőny, és kész. Tehát, hogy nem tudok ezzel mit kezdeni. És még egyszer mondom, hogy tehát, hogy nincs semmi bajom se a mulatóssal, se azzal, aki hallgatja. Nekem ez valamiért kiüti a biztosítékot. Tehát egyszerűen nem jó érzés hallgatni. És mivel az Azaria zenéjében nagyon sok ilyen elem van, ami szerintem hozzájárul ahhoz, hogy az egész országban mindenki rajong érte, vagy hogy nagyon sokan, és ugye a legfiatalabbak, hát azért itt, ha visszaemlékszik, a 90-es években volt egy őrületes felfutása a mulatósnak. Mondjuk az én gyerekeim nem ismer, vagy az ő generációjuk nem ismeri ezt a fajta mulatóst, tehát ők nem asszociálnak ezekre,
őket megragadja az Azaria zenéjének a legmodernebb, vagy mai stílusjegyeket magába olvasztó rétege, és a vidéki, vagy fővárosi, vagy városi, vagy bármilyen emberek, akik meg vonzódnak mondjuk a mulató stílushoz, ők is kapnak valamit. Tehát nagyon izgalmas jelenség szerintem zeneileg is, meg előadóként is, meg a magyar popkultúra részeként is Azaria. Én nem rezonálok rá. Anyaintézménye, a Zeneművészeti Egyetem hogyan fogadja az ön popzenei kalandozásait? Igaziból sehogy. Például amikor én jártam zeneakadémiára, az egy nagyon érdekes jelenség, hogy én azt éreztem, hogy én nekem volt egy zenekarom, a régi gimnazista barátaimból alakult zenekar, akikkel ilyen underground szinten egészen szép kis karrierünk volt. Klubokban játszottunk, és én milyen típusú zenét? Ez ilyen 70-es évek funk zenéje volt, James Brown mondjuk aki a legjobban fémjelzi azt a stílust. Nem voltunk olyan jók, mint a James Brown, de nagyon szerettük. És én ezt nem mondtam el a zeneakadémián se a tanáraimnak, se a diáktársaimnak, mert azt éreztem, hogy ez nem tenne jót az én megítélésemnek. De ma már nem kell rejtőzködni. És szerintem én úgy gondolom, hogy nem. Tehát biztos van, aki ezt ilyen furcsálva, vagy szemöldök felvonva nézi, de hát sokfélék vagyunk, és nekem az a saját tapasztalatom, hogy az, hogy én hallgatok, meg elemzek Krúbit, ez semmilyen módon nem befolyásolja az én Bach vagy Kurtág értésemet. Szakmai szemmel nézve a hasonlóságok, vagy inkább a különbözőségek a jellemzők erre a két nagyon más műfajú alkotócsoportra? Szó sincs arról, hogy én azt mondanám, hogy a Taylor Swift az pont ugyanúgy jó, mint a Kurtág György vagy a Johann Sebastian Bach, de azt igenis mondom, hogy nagyon sok eszköz, amit használnak, az nagyon hasonló. Most mondok egy egészen konkrét példát megint. SZA Kill Bill. A SZA nem annyira ismert Magyarországon, de most nyert Grammy-t, és hát mondjuk pont ezt a dalát 1.3 milliárdszor hallgatták meg a Spotify-on, és ez egy olyan harmónia menetet használ, ami ha zeneileg elemezzük, akkor van egy segédeszköz, amit szoktunk használni a zeneelmélet tanításban, a kvintkör, ami így körbe rakjuk a hangokat, a 12 hangot, ami rendelkezésre áll, így kvintenként, és akkor nagyon érdekes, hogy van egy harmónia menet, ami így megy körbe a kvintkörön. És ezt a kvintkört, az 1670-es években írták le először, és pontosan ugyanezeket a törvényszerűségeket követi egy 2022-es dal, amerikai popdal. Most szerintem ez egy Ettől az előadótól. De mondhatnád, hogy ezt mindent az I Will Survive, most mondtam egy másik példát, ott ugyanez az akkordmenet indul el körbe, hogy szerintem ezek nagyon izgalmas jelenségek rámutatni arra, hogy persze sokfelé ágazik el a zene, és vannak nagyon nagy ilyen elágazódások, klasszikus, populáris, és akkor azokon belül is van a country, meg van a rap, meg a nem tudom mi, de a gyökérzet az végül is oda vezet vissza, hogy vannak hangok, vannak harmóniai kapcsolatok, amik valamiért hagyományossá váltak, és például az, hogy fejezek ki egy szöveget a zenében, ez nagyon sokszor kísértetiesen hasonlít, és persze rengeteg különbséget fel lehet sorolni, tehát egészen más a hozzáállása a zenéhez, mondjuk Taylor Swiftnek, mint Kurtág Györgynek, de már nem annyira nagy a különbség Mozart és Taylor Swift között. Ahogy ez az eddigiekből kiderült. Munkáiból látszik, meg hát hivatkoztunk is rá, hogy sokat foglalkozott Kurtág Györggyel, személyével és a zenével egyaránt. Például talált-e valaha, akár az ő, de akár a dalszerelő műhelyben feldolgozott Krúbi alkotásaiban valami olyan különös alkotói karaktervonást, módszertani egyediséget, amit amikor a szerzőknek esetleg megemlített, maguk is meglepetéssel fogadtak? Egy alkalommal egy Kurtág kurzusomon egy hallgató írt egy kitűnő szemináriumi dolgozatot a Kurtág Pilinszky dalainak az egyikéről. Ez egy 1970-es években született dalciklus, és ez az első dal, amit elemzett ez a diák, ez egyetlen hangot használ, egy D hangon recitál az énekes, és egy D hang szól alatt, tehát semmi nem történik a dalban, és egy Pilinszky vers szövege megy, és a legvégén lemegy egy félhangot, meg még félhangot, tehát ennyi az egész. És egy káprázatos elemzést írt róla, annyira, hogy én személyesen ismerem Kurtágot, és elküldtem neki, hogy szerintem ez csodálatos, és hogy mit szól hozzá. És annyira tetszett neki, hogy fölhívott, hogy vigyem el hozzá ezt a diákot. És elmentünk együtt, és ez a következőképpen történt, ugye Kurtág a BMC-nek az egyik ilyen lakásában, vendéglakásában lakik, ott ült, kezében volt ez a szemináriumi dolgozat, ott ült a diák, ott ültem én, és a Kurtág ment szépen végig a szövegen, és mindig mondta, hogy
igen, erre én is gondoltam. És akkor ment tovább, és azt mondta, hogy erre nem gondoltam, de ez nagyon jó. És akkor nem, ez nincs így. Tehát, hogy nagyon érdekes volt látni, hogy minden kategória van. Tehát az is van, hogy egy elemző azt fedezi föl, amit a zeneszerző maga is pontosan tudott, az is van, hogy fölfedez valamit, amit a zeneszerző nem tudott, de azt mondja, hogy na, ez tényleg így van, és van olyan is, ami azt mondja, hogy nem, ez nincs így, vagy ez hülyeség, amitől még az elemző ezt föntarthatja, hiszen az alkotás leválik az alkotójáról. Egyébként, ha már itt ezekről beszélgetünk, egy muzikológus soha nem játszott, vagy nem játszik el azzal a gondolattal, hogy össze tudna rakni egy szimfóniát, esetleg mondjuk mindjárt egy világslágert, vagy a zeneművek megalkotásához kevés lenne csupán a teoretikus ismeret? Vannak muzikológusok, akik eljátszanak ezzel a gondolattal, sőt, vannak olyanok is, akik rekonstrukciókat is készítenek, tehát töredékesen fennmarad egy mű. Most egyébként épp nemrég volt a Műpában egy bemutatója egy ilyen rekonstruált Liszt opera felvonásnak, amit egy Cambridge-ben élő zenetörténész állított össze, mindenféle, tehát azért a Liszt zenéje megvolt. Szóval mondjuk nem kellett nagyon-nagyon sok kreatív alkotó munka, de nagyon nagy tudás kellett hozzá, hogy minden úgy szóljon, ahogy feltehetőleg Liszt elképzelte. Azért ezek nagyon más típusú tevékenységek. De vannak egyébként ilyen típusú kapcsolatok, tehát pont Kurtág Györgyen nagyon szorosan együttműködött egy nagy zenetörténész, muzikológus, aki nemrég hunyt el, Wilhelm András, aki egyfajta ilyen, hát talán az túlzás mondani, hogy tanácsadó volt, de hogy Kurtág nagyon gyakran kérte ki a véleményét bizonyos kérdésekben. Van egy nagyon nagy Kurtág ciklus, egy egészen csodálatos mű, a Kafka töredékek, ami szopránra és hegedűre írt Kurtág. Sok pici tételből áll, 40 pici tételből. Annak például a sorrendjét Kurtág nem tudta összerakni, hogy mi legyen a sorrend. És a Wilhelm András által összeállított sorrend. Na tessék, hát akkor amire, itt egy példa. Hát itt egy példa, de ugye ebben nem olyan típusú kompozíciós munka nincs, hogy most hangjegyeket írok le, vagy belenyúlok magába a zenébe, hanem ez inkább egyfajta szerkezetben nyújt segítséget, vagy nyújthat segítséget egy zenetörténész. Na de a Taylor Swift hívná a csapatába éppen önt. Akkor nagyon remélem, hogy képes lennék tisztán látni a határaimat, és úgy adnék választ a konkrét felkérésre. Befejezésül kicsit a családi hátteréről szeretném kérdezni. Ugye apai ágon földműves ősöket, anyain szinte kizárólag vezető értelmiségi felmenőket tudhat maga mögött. Édesapja igen fiatalon, 47 éves korában halt meg, sebészfőorvos volt, és róla nemrégiben írt egy nagyon megindító, nagyon szép visszaemlékezést. Ennek elolvasása után arra jutottam, hogy mintha az ő teljesítményét, az ő példázatát értékelné többre, szemben az értelmiséggé nevelődéssel, vagy tévedek? Amit én érzékeltem, meg amin sokat gondolkoztam apukám története kapcsán, hogy ugye egy értelmiségi háttérrel, egy értelmiségi pályát befutni, az a természetes. Egy icipici faluból, ebből a közegből 50-es, 60-as években nevelkedve, bekerülni egy fővárosi értelmiségi közegbe, sebésznek lenni, és megküzdeni ennek az egésznek a nehézségeivel, ez szerintem egy sokkal nehezebb feladat. Szóval én tényleg ebben az elitértelmiségi közegben élek, amelyik azért nagyon, nagyon sok szempontból csodálatos, de hát azért van egy olyan gőg, lenézés, nem tudom, ami nagyon sokakra jellemző ebből a világból. Nem mindenkire nyilván, és ez engem borzasztóan irritált mindig. Ugye a vidékiek buták, meg tudatlanok, meg nem tudom, ami, hogy mondjam, tehát az, hogy ki buta, ez nyilván nagyon nehéz megállapítani, mi a butaság. Tehát most az én paraszt nagyapám nem volt buta, de a szónak a pesti értelmében nem volt művelt. Hát nyilván, hát nem, most egy 450 fős kisalföldi faluban nem hall Beethoven szimfóniát, mert miért hallana? De nagyon komoly bölcsességeket mondott, mindig ugyanazt egy idő után, nyilván idős korában. Tehát, hogy
hogy engem ez borzasztóan zavart valószínűleg miatt a két ágnak az összekeveredése miatt. Pont ezért kérdezem, hogy sohasem gondolt hasonló sorsváltásra, mint apja, csak éppen visszafelé? Nekem van egy ilyen álmom, ami valószínűleg sose fog megvalósulni. Egyszer a családdal Iszkián nyaraltunk, ami egy csodálatos sziget Nápollyal szemben, a tenger közepén, és ott lógnak a zöldségesekbe ezek a paradicsomfürtök, amikről így kiderül, hogy az ember nem érti, hogy miért annyira finom ott a pizza. Nem azért, mert annyira jók a szakácsok, hanem mert olyan az alapanyag. És akkor úgy fölmerült bennem, hogy lehet, hogy Iszkián szívesen lennék meg nyugdíjas koromban zöldséges, de közben meg ez a bennem lévő nagyon erős hevület, hogy meg akarom érteni például azt a zenét, amit mindenki hallgat, úgy, hogy közben én mégiscsak tanultatásomnál fogva ott vagyok ezeken a képzeletbeli elefántcsontornyoknak a legfelső régióiba, és akkor legbonyolultabb zenékkel foglalkozunk, amit egyébként nagyon kevés ember tud meghallgatni, megérteni, nem tudom. Ebben szerintem benne van ez a fajta másik irány. De az, hogy a zenét, ezt a tudást, amit én megkaptam, vagy megkaphattam, ezt én valahogy visszaforgassam mindazoknak, akik nem tudnak idejutni, mert azért ugye sok ember nem azért tudatlan vagy műveletlen, mert nem akar szert tenni tudásra, hanem mert egyszerűen a körülmények nem engedik. Ahogy volt módom erről olvasni, a zene iránti különös érdeklődését egy egyszeri élmény formálta, ugyanis nagymamájával, a neves szociológus Losonczy Ágnessel családi körben 14 éves korában előadtak egy zongora négykezest. Ő ugye 96 éves lesz idén. Jó egészségben van? Igen, hát nem hiszem, hogy könnyű 96 évesnek lenni, de igen. Ugye nekünk egy napon van a születésnapunk nagymamámmal, és akkor ez Tényleg? volt az ünnepi előadás, és akkor elkezdtem... Jó, hogy egymás mellé ültek, és akkor egy négykezest zongorán lenyomtak. Van, ez volt a családi ünnepség, Leányfalun, ahol azt mindig ünnepeltük, ott van egy családi nyaraló, és akkor ez elindított valóban egy folyamatot. Engem valamiért, és ez nyilván összefügg azzal, hogy ez már egy ilyen sokadik generációs értelmiségi gyerek vagyok, maga a zene érdekel, ami hát aztán tényleg a legelvontabb dolgok egyike, ugye van egy gyönyörű Nobel-díjas regény, ugye Hermann Hessének az Üveggyöngyjáték című regény, ami erről szól, hogy van egy ilyen elit értelmiségi világ, ahol tényleg olyan összefüggéseket keresnek, ami meg már semmi köze semmihez. És én nagyon sokszor élem át ezt, hogy amikor meg akarok érteni egy Kurtág művet, egy Bach művet, ezt tanítom, erről írok, akkor tulajdonképpen nem üveggyöngyjátékot játszom. És mi a válasz erre? És az a válaszom erre, hogy de, és akkor rögtön jön a kérdés, hogy mi ennek a társadalmi haszna, és arra meg az a válasz, hogy nagyon, ugye az emberi társadalom egy borzasztóan bonyolult szerkezet, amiben mindennek megvan a maga helye. Ha nincsenek olyan emberek, akik nagyon elvont dolgokkal is foglalkoznak minden területen, akkor egyszer csak keletkezik egy olyan lyuk vagy repedés a rendszeren, ami nagyon lassan, és lehet, hogy észrevétlenül és nagyon hosszú időn elkezd végigfutni a rendszeren. Tehát, hogy annak is van szerepe, hogy valaki 3-szor megtölti a Puskás arénát, akkor is, és a zenéjében a traptől a mulatósig minden benne van, mint Azariának a zenéje, és annak is van szerepe, hogy valaki nagyon elvont, kevesek által érthető dolgokról gondolkozik, mert ezek a gondolatok át fognak szivárogni az oktatáson keresztül. Tehát az, hogy én komolyan gondolkozom Kurtág és Bach zenéről, ez biztos, hogy hatással van arra, hogy én zenetörténetet tanítok. Ahogy én zenetörténetet tanítok, az hatással van egy egész évfolyamnyi gyakorló zenészre, akik közül lesznek zenekari muzsikusok, szólisták, karmesterek, meg zenetanárok. Az ember, ha megkapta azt a lehetőséget, amit én megkaptam, hogy egy ilyen kivételezett helyzetben vagyok, hogy ilyen dolgokkal foglalkozhatok, amit ráadásul imádok csinálni, akkor egyrészt tudjam a helyem, tehát hogy én például nem gondolom azt, hogy mindenkinek Kurtágot kéne hallgatnia. De azt gondolom, hogy mindenkinek el kell fogadnia, hogy nagyon fontos, hogy Kurtág György szintű szellemek a maguk olykor tényleg nehezen érthető, de egyébként nagyon sok Kurtág zenévelnek a befogadás egyáltalán nem bonyolult, de vannak zenék, amik nagyon bonyolultak, ők ezeket létrehozzák, mert valahol ez adja meg szerintem egy kultúrának
mércéjét, ha tetszik. Mivel önnek különleges ötletei vannak arra vonatkozóan, hogy hogyan hozza közel a zenét azokhoz, akik nincsenek közel hozzá, és mert olyan sok embernek jelent gondot tényleg a zeneértés, különösen a komoly zeneértése, végezetül arra kérem, hogy adjon tanácsot nagyon közérthető módon, hogy hogyan kell zenét, különösen hogyan kell komoly zenét hallgatni ahhoz, hogy minimum hasson ránk, de esetleg értsük is, amit hallgatunk. Bekerülni egy koncertterembe, kinyitni a két fület, és mindenfajta előítélet nélkül hagyni hatni a zenét magunkra. És egyébként meg sokkal többet ad, hogyha elkezdek vele foglalkozni. Én most ezt tapasztalom, hogy a popzene is nagyon sokat ad, ha foglalkozom vele, de hogy igenis el lehet olvasni valamit a zeneszerzőről, meg lehet próbálni, nem tudom, egy picit utána járni a dolgoknak. Tehát azt mondja, hogy hagyjuk először hatni, és közben pedig, vagy előtte, ha beül az ember mondjuk egy koncertre, hogy legalább a hatás hadd érje el, akkor olvasson hozzá a szerzőről, a műről, és akkor a kettő már olyan módon élénkíti az érdeklődést, hogy abból előbb-utóbb lehet egy komoly zene szeretet? A szeretet azért az egy olyan dolog, amin dolgozni kell. Egy párkapcsolatban is, vagy egy házasságban. És a zene szeretete is ilyen, de azért a művészetnek borzasztó fontos eleme a zsigeri hatás. Tehát az, hogy bemegyek egy koncertre, akár egy klasszikus koncertre, és egy ponton elsírom magam. És ez egy olyan élmény, amiért szerintem érdemes erőfeszítést tenni. A klasszikus zene révén, ha hagyjuk hatni magunkra, akkor tulajdonképpen valami nagyon emberi dolgot hagyunk hatni magunkra, és ezzel végső soron önmagunkat fogjuk jobban megismerni. Hát nagyon izgalmas volt önnel beszélgetni. 88 podcastben ideig csak egyszer-kétszer esett szó a zenéről, ami nem túl dicséretes dolog, de legalább most alaposan kibeszélgettük magunkat, még ha ez az ürügy a világ manapság legnépszerűbb előadója, Taylor Swift is volt. És remélem, hogy nézőink, hallgatóink, ott, ahol Swift konkrét zenéjét és szövegét elemeztük, mindjárt meg is nézték, illetve meg is hallgatták, amiről beszéltünk, ha már nekünk nem volt jogi lehetőségünk teletűzdelni ezt a beszélgetést Taylor Swift illusztrációkkal. Köszönöm szépen a sok ismeretet és az érdekességet. Köszönöm, hogy itt lehettem. Ma Fazekas Gergellyel, a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetem docensével, zenetudóssal beszélgettem. Elsősorban a Taylor Swift jelenségről, de aztán természetesen vendégünk is nagyító alá került. Aki kedvelte ezt és kedveli az ehhez hasonló beszélgetéseket, kérjük támogassa műsorkészítésünket, vagy itt a YouTube képernyője alatt a köszönet gombra kattintva, vagy a patreon.com-on, a Friderikus Podcast oldalon, vagy harmadik lehetőségként a tartalomleírás alatt található közleményünkben részletezett módokon. Nem köszönök még el, mert mint a bevezetőben említettem, 2 részből áll ez a mai program, 15 másodperc, és bemutatok önöknek egy párját ritkítóan tehetséges, oknyomozó újságírónőt is. A műsorszám felemelő pillanatait a Nissan támogatja. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra. Az egyedi lakberendezési ötletek otthona a kare24.hu. A következőkben egy kiváló oknyomozó újságíróval beszélgetek, aki pár napja másodikként kapta meg a Szente László díjat. Egy évvel korábban, tavaly január végén Moskovics Judit, az RTL Házon kívül című műsorának riportere lett Szente László díjas. Másfél éve meghalt kollégám és barátom, Szente László, a kiváló rádiós és televíziós szerkesztő. Szente Laci élete és munkássága példa a 21. századi minőségi újságírásra, de sajnos a szűk szakmai közösségen kívül elegen nem tudtak létezéséről. Kollégánk emlékére és nevének fenntartására a Rangos Kati kolléganőmmel együtt díjat alapítottunk. A díjat minden év január 28-án, Szente születésnapján adjuk át annak az újságírónak vagy riporternek, aki különleges tehetségét, megkérdőjelezhetetlen szakmai tudását és kérlelhetetlen alaposságát nem tudja vagy nem akarja céltudatos önérvényesítéssel párosítani, ami, ha valakire, Szente Lacira fokozottan jellemző volt.
Olyan újságírók, riporterek nevezését vártuk az újságok, tévék, rádiók, online felületek főszerkesztőitől, akik maguk biztosan nem pályáznának a díjra. A pályázatok elbírálására még tavaly kuratóriumot hoztunk létre, mi ketten, tehát a díj alapítói ennek munkájában, a díj odaítélésében természetesen nem vettünk részt. A díjról döntő testület elnöke, Majtényi László, az Eötvös Károly Közpolitikai Intézet elnöke, tagjai Kotroszó Róbert, az RTL hírigazgatója, Hadas Krisztina dokumentumfilmes, riporter, Dezső András a HVG munkatársa, és Dul Szabolcs a Telex korábbi főszerkesztője. A Szente László díjat, ami Sipos Marica és Botos Péter iparművészek üvegplasztikája, plusz nettó 1 millió forint, ebben az évben a Direkt 36 oknyomozó portál újságírója, Virts Zsuzsanna nyerte el. Ez alkalommal hívtam meg ide beszélgetni az idei díjnyertest, Virts Zsuzsannát. Az a típus ön, aki önmagától nem is igen pályázott volna? Bevallom, hogy azért néhányszor előfordult, hogy beadtam egy-egy cikkemet különféle ilyen pályázatokra, amiről úgy éreztem, hogy jól sikerült, de nem, azért nem mondanám, hogy erről szól az életem. Akik rendszeresen olvassák a Direkt 36-ot, ismerhetik az ön munkásságát, azt a hadd dicsérjem szembe kiemelkedő szakmai nívót, amit képvisel egy-egy oknyomozása során. A főszerkesztője, most már ugye utóbb elmondhatom, tavaly is önt jelölte erre a Szente László díjra, és akkor valami olyasmit írt, idézem, hogy Zsuzsi az egyik legsokoldalúbb és legprofibb újságíró, akit ismerek. Bár tudom, hogy a szíve mélyén a társadalom peremén élő emberek sorsa érdekli őt leginkább, de attól sem riad vissza, ha egy nemzetközi pénzügyi bűnszervezet vagy egy közpénzpazarló hazai intézet titkait kell feltárni. Na most akkor honnan ez a kérlelhetetlenség és következetesség, ami az oknyomozáshoz nyilván alapvetően szükséges? Nagyon szeretek szöszölni úgymond témákkal, tehát hogy sok időt eltölteni egy-egy sztorinak a feltárásával, mert szerintem minden történet sokkal bonyolultabb annál, mint ami ennek elsőre látszik, és ahhoz, hogy ez kiderüljön, ahhoz így sok irányból kell körüljárni. Eleve oknyomozó újságírónak készült, vagy a véletlen sodorta erre a pályára? Nem. Én újságíró szerettem volna lenni, ezt ilyen 10 éves koromban kitaláltam, és egyébként részben azért, mert hogy nagyon sokat hallgattuk otthon a családommal, ilyen 10 éves koromban a Kossuth Rádiót. És a Kossuth Rádióban nagyon jó műsorok voltak, és nagyon-nagyon profi rádiósok voltak. Annak idején 90-es, 2000-es években tényleg hosszú órákon át lehetett hallgatni, és akkor bennem úgy kialakult az a vélekedés, vagy az a biztos tudat, hogy az újságírók azok nagyon-nagyon okosak, mindenhez értenek, nagyon tájékozottak, és ez így imponált. És amikor én ilyen 10 évesen azt nem tudtam eldönteni, hogy mivel is akarok foglalkozni az életben, akkor jutott eszembe, hogy hát az újságírók mindennel foglalkoznak, milyen izgalmas. És akkor így lettem újságíró. Hány éve van a szakmában? Most már 20 éve. Másodéves voltam az egyetemen, akkor kerültem a régi Origóhoz, az egyik első internetes újság volt ugye Magyarországon, nagyon komoly szerkesztőséggel, és másodéves koromban mentem oda gyakornoknak, és hát aztán így ott ragadtam, úgyhogy ott voltam 10 évig. Milyen egyetemre járt? A bölcsészkarra jártam az ELTén. Ott volt újságírás szak, most is van egyébként, most már néha ilyen óraadóként járok vissza, és akkor ott kezdtem el ezzel a szakmával úgy közelebbről ismerkedni. Az egyik tanárom volt Magyari Péter, egy közismert újságíró, és ő dolgozott akkor az Origónál, és mondta, hogy lehet menni gyakornoknak. Akkor már látott önben valószínűleg egyetemistaként is fantáziát. Talán igen, én mondjuk azt hittem, hogy megyek, és majd kávét fogok főzni, és majd segítek az újságíróknak kikeresni, nem tudom, az archívumból dolgokat. Hát nem pont így lett, hanem hogy így egyből mély víz, és pont azt kellett csinálnom, mint mindenki másnak. A díj névadóját, Szente Lászlót ön ismerte, munkáit a rádióban, ha annyit hallgatott rádiót, vala is hallotta, vagy már túl nagy a korkülönbség, és ezért éppen elcsusszantak egymás mellett? Ahogy mondtam, hogy arról szóltak nagyon sokszor a délutánjaim, hogy anyukám hallgatta a rádiót, és akkor én ott voltam, tehát az ő hangja épp úgy ismerős, mint ahogy Rangos Katalin hangja ismerős, és ismerős a 180 perc, és a többi ilyen legendás közéletű műsor, és nekem a közéleti érdeklődésem az nagyon nagy részben innen. Hogy nem a rádióba ment el?
nem vagyok az a személyiség, aki nagyon szívesen szerepel, akár így mikrofon, akár kamera előtt, tehát én inkább mindig úgy voltam vele, hogy majd én írok, mert ott nem kell látszani, nem kell szerepelni. A körülmények ellenére már, ami a mai Magyarországot illeti, és mindennek dacára, mit szeret ebben a hivatásban, az oknyomozó újságírásban? Nagyon sok mindent, tehát hogy egyrészt az, hogyan megszületik egy sztori, és annak van egy hatása, meg ahogy az ember eljut a kérdésektől a válaszokig, és akkor megszerzem, mondjuk egy dokumentumot megszerez, vagy feltárja az igazságot, hogyha lehet ilyen nagy szavakkal élni, az ad egy nagyon nagy adrenalin löketet. Mindig nagyon örülök, hogyha egy sztorinak jó vízhangja van, azt is nagyon szeretem ebben a szakmában, és hát van egy olyan eleme is, itt szóba került ez, hogy a szociális érzékenység, meg hogy a társadalom peremén élők. Hogy szíve szerint azt csinálná, mondja, vagy írta a főszerkesztője? Igen, nagyon sok olyan történetről is írtam, és abban meg az a jó, hogy lehet, tehát hogy nekem hatalmamban áll újságíróként hangot adni olyanoknak, akiknek egyébként nem hallani a hangját. Tehát, hogy kicsit felerősíti a média ezeket a hangokat, vagy mondjuk, ha valaki a másik oldala ennek a szakmának az, amikor a hatalmat ellenőrizzük, és a hatalom mondjuk szeretne eltitkolni valamit, és nekem újságíróként az a feladatom, hogy azt kiderítsem, hogy mi az, amit el szeretnének titkolni. Olyan ügyeket, amik amúgy mindenkire tartoznak, és mindenkinek tudniuk kell. Ez a bizonyos szikszorozat, illetve a dokumentumfilm, amelyekkel főszerkesztője pályáztatta önt, ugye a kórházi fertőzésekről szólt. Tulajdonképpen, amíg ön nem írta meg, és nem forgatta le ezt a témát, nem is tudhatta a nagy közönség, hogy milyen nagy arányban fordulnak elő fertőzések a kórházakban. Mi vitte rá, hogy éppen ezt a témát írja meg? Ezt a sztorit, ezt én úgy kezdtem el, hogy eljutott hozzám egy dokumentum. Ez a legálomszerűbb kezdés minden tényfeltáró újságírónak, vagy nyomozó újságírónak. Hogy szokták ezt mondani? Bedobták a postaládába, befújta a szél? Úgy mondanám, hogy eljutott hozzám, igen. És ez a dokumentum volt az, ami arra utalt, hogy valójában sokkal több lehet a kórházi fertőzés, mint amit a hivatalos számokból látunk. És akkor ezen a nyomon indultam el, és hát ez egy ritka hosszú munka volt, mert több mint 1 évig tartott, és ráadásul szerzőtársam is volt, aki szintén rengeteget dolgozott vele, Marton Kamilla. Az olyan szép, hogy mindig megemlíti a nevét. Tényleg nagyon sokat dolgozott ő is ezen a történeten, ő menet közben kapcsolódott be, és tényleg sikerült bebizonyítani, hogy igen, ez a valóság, tehát hogy valószínűleg egészen biztosan többszöröse annak a kórházi fertőzések előfordulása, mint amit tudunk, vagy gondolunk. Azok kedvéért, akik nem olvasták a cikket, röviden kérem foglalja össze, hogy mikre jutott tényfeltárás közben már, ami a kórházi fertőzéseket illeti. Az egyik ez, amit már említettem, tehát, hogy jóval több van, mint gondoljuk. A másik, ami talán egy ilyen fontos tételmondat még, hogy azt is sikerült bebizonyítani, hogy az állami szerveknek nem érdeke az, hogy ennek a problémának a nagyságát a nyilvánosság elé tárják, és mivel nem igazán szeretnének vagy tudnak megküzdeni vele, tehát hogy szembenézni a problémával és komoly lépéseket tenni, hogy visszaszorítsák a kórházi fertőzéseket, ezért inkább kifejezetten aktívan igyekeznek titkolni, hogy ez a helyzet. Elsősorban azért, mert attól félnek, hogy majd a betegek pánikolni fognak, vagy hogy megijednek az emberek, hogyha megtudják azt, hogy melyik kórházban mi történik, és éppen ez a mi nyomozásunknak az egyik nagy eredménye, legalábbis szerintem, hogy sikerült szerezni, vagy szereztünk egy olyan adatbázist, ami több évre vonatkozólag az összes magyarországi kórházi fertőzés minden adatát tartalmazza, kivéve a betegek nevét. Ezt a Társaság a szabadságjogokért hosszas pereskedéssel szerezte meg, és aztán ez a 2015 és 2017 közötti évekre vonatkozó adatbázis volt, de nem tudtak vele semmit kezdeni, miután megszerezték, mert hát ilyen széttöredezett darabokban levő táblázatok voltak PDF formátumban, ami teljesen elemezhetetlen. És akkor mi nagyon sok időt töltöttünk azzal, hogy ezt elemezhetővé tegyük, és utána a szakemberek segítségével tudtuk ezt a táblázatot egy elemzéssé változtatni, aminek a munkának a vége az lett, hogy nagy biztonsággal meg tudjuk mondani, hogy melyik magyar kórházban egymáshoz viszonyítva mennyi kórházi fertőzés fordult elő ezekben az években, illetve az azóta eltelt években is, csak ez még folyamatban van ennek az elkészítése, de már azokat az éveket is dolgozzuk fel. Van az oknyomozásnak egy speciális módszertana, vagy minden egyes ügynek, minden egyes témának másképpen kell neki kezdeni?
Szerintem mindegyik más. Tehát például ez a történet, ez ugye adatelemzésről szólt elsősorban, de nagyon sokszor a sztorikat úgy tudjuk felderíteni, hogy háttérbeszélgetéseket csinálunk. Ez azt jelenti, hogy olyan emberekkel találkozunk, akik tudnak arról az adott témáról információt adni, viszont valamiért nem tehetik azt meg, hogy ezt nyíltan elmondják, és akkor egy háttérbeszélgetésen őket, mint forrásokat meg tudjuk védeni, viszont cserébe megtudjuk a valóságot olyan történetekről, amik lehet, hogy egyébként nem kerülnének nyilvánosságra. És akkor megvan a kiinduló pont, tehát megvan mondjuk az, aki a hírt hozza, majd arra fölépítenek egy vázat, tehát ezt úgy is kell elképzelni, mint egy táblára fölrajzolnak különböző módozatokat, hogy hogyan jutnak egyre inkább el a célig, hogy lerántsák a leplet az adott ügyről? Talán inkább úgy mondanám, hogy olyan kicsit, mint egy akadálypálya, hogy megtudok valamit, újabb kérdések vetődnek föl, és újabbak. Akkor beleütközök egy falba, kitalálom, hogyan tudom kikerülni azt a falat. Akkor egy másik falba ütközöm, és akkor minthogyha egy ilyen akadálypályán kellene keresztül jutnom, és szerencsés esetben a vége az, hogy minden állításomat tényekre tudom alapozni, minden lehetőleg az állítások legnagyobb részét dokumentumokra alapozhatom, és nincsen támadható mondat a cikkemben. Egyébként szabadon választhatja meg a témát, amelyel foglalkozni akar, vagy kollektíven döntenek a szerkesztőségben erről? Azt szerintem nagyon fontos, hogy másokkal is át tudjuk beszélni azt, hogy van-e egyáltalán értelme, milyen módszereket lehet használni. Mi a kollégáimmal a Direkt 36-nál azért így mindig segítjük egymást, hogyha tudjuk, hogy ezzel, akár forrásokkal, akár egy-egy interjúval beszállni, besegíteni, és hát a szerkesztő pedig azért egy nagyon jó intézmény a szerkesztő személye, mert hogy ő az, akivel minden aprósággal át lehet beszélni, akár ilyen egészen mikroszkopikus problémákat is, és akkor így halad előre a munka. A fertőzések ügyében a hivatalos állami szerv, ugye a Nemzeti Népegészségügyi Központ, kérdezem ártatlanul, segítőkésznek mutatkozott, vagy az előbb kire hivatkozott, vagy amire hivatkozott, éppen ők voltak, akik akadályozták a munkáját, ahol csak tudták? Az utóbbi sajnos a helyzet, annak ellenére, hogy egy kúriai ítélet volt arról, hogy a kórházi fertőzésre vonatkozó adatok nyilvánosak, annak ellenére nem adták oda, tehát újra a bírósághoz kellett fordulni, aztán másodfokon is újra tárgyalásokra kellett járni, tehát hogy ezt így tudtuk csak megszerezni. Közben az ember nem veszíti el a lelkesedését, vagy a lendületét? Sokkal kimerítőbb ma újságírónak lenni, mint mondjuk 15-20 éve volt, tehát nehezebb a nyilvánosság, sokkal kevésbé magától értetődő Magyarországon, mint mondjuk más államokban, de azért lehetséges, azért lehet szerintem ezt nagyon jól csinálni, és persze, én is nagyon sokszor elvesztem a jókedvemet ennek a során, de pont akkor meg visszanyerem a jókedvemet, amikor kemény munkával sikerül megszerezni valamilyen információt, az mindig nagyon jó. Hány hónapig dolgozik egy ügyön? Ez a kórházi fertőzéses történet, ez mondjuk a leghosszabb az életemben, ez szűk egy év volt, de általában mondjuk hónapokat. Ahol én dolgozom, ott ezt meg lehet tenni szerencsére, mert nem napi sajtó vagyunk, nem kell folyamatos hírgyártással foglalkoznunk, hanem ezt csináljuk, ezért fizetnek minket a támogatóink, mármint az olvasóink, ezzel tölthetjük az összes időnket, úgyhogy ez nagyon szerencsés helyzet. Mikor volt melyik téma oknyomozása során a legnehezebb helyzetben? Még a 20-as éveim közepén környékén foglalkoztam egy emberkereskedő hálózatnak az ügyével Kanadában és Angliában is. Egy magyar emberkereskedő hálózat magyar embereket, ágról szakadt szegény magyar embereket kihasználva dolgoztatott ingyen, és akkor ezután nyomoztam, ott például az volt a legnehezebb, hogy hogyan lehet mondjuk hiteles információt szerezni a háttérbeszélgetések révén. És ilyenkor a helyszínre is utazik például? Ebben az esetben igen, tehát én Angliában is jártam, és akkor ott több várost meglátogattam, több olyan házhoz el tudtam menni, ahol fogva tartották ezeket az embereket, ezek az elkövetők, akiket egyébként utóbb le is tartóztattak. Másik, amit szeretek, még 2 évvel ezelőtt jelent meg az Antal József Tudásközpont nevű félig civil szervezetről szóló anyagom. Ez a szervezet, ez nagyon sok állami pénzt kapott azért, hogy terjessze Antal József nyomdokain ezt a politikai gondolkodást. Aztán a vége az lett, hogy Antal József fia, Antal Péter, aki ennek a szervezetnek a vezetője volt, ő nagyon sok drága utazással és mindenféle ilyen luxusszerű kiadásokkal költötte el azt a sok pénzt, amit az államtól kapott. Az volt a nagy szerencse, hogy ezt sikerült így részletesen feltárni, tehát bankszámla kivonatokat
tudtam szerezni, azokban részletesen megnézni, hogy mire költötték a pénzt, a beszámolókat böngésztem, háttérbeszélgetéseket csináltam, és akkor összeállt a kirakósból egy nagyon, nagyon részletes kép arról, hogy mi is történt a színfalak mögött ennél az alapítványnál. És miután megjelent a cikk, azután a kormány megvonta a további támogatást tőlük, és amennyire tudom, azóta be is zárt ez a szervezet, tehát most már nincs ilyen. És ez ennek a cikknek a hatására történt? Elég valószínű, hogy igen, vagy nem, biztos vagyok benne, hogy igen. Milyen szerény még mindig. Hát gratulálok önnek, ebben az évben is mondhatom, hogy nagyon jó helyre került a Szenter László díj, és aki a Direkt 36-ot rendszeresen olvassa, azt tanúsíthatja ezt. Úgyhogy köszönöm szépen, és gratulálok. Én köszönöm a meghívást, és a díjat. Már annyi volt műsorunk, jó hosszan tartott, de remélem nem bánják. Ismét kiteszünk újabb műsorokat, műsorrészleteket egykori tévés tevékenységem munkadarabjai közül. Ezeket követni lehet a youtube.com-on, a Friderikus Podcast oldalának 4. vízszintes sorában. Már nem kevesebb, mint 267 részlet, interjú, riport, szórakoztató és közéleti beszélgetés megtalálható itt, de a Facebookon is meg lehet nézni ugyanezeket. Találkozunk legközelebb március 7-én.